Halló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Hozom is a Putyin interjút, amit mondtam, azt mondja, hogy Carlson és Vlagyimir Putyin. Szerintem a lényeg, hogy mi a lényeg ebből, 2 órás lett, hát vagy másfél óra, vagy 80 percet tudtam a nyersanyagot úgy kb. Lesűríteni belőle. Azt mondja, hogy ami szerintem lényeg. És akkor ide fel is van írva minden, hogy melyik részek hol vannak. Úgyhogy akkor essünk is neki, és akkor mondom, hogy szerintem mi az, ami aktuális jelenleg is hatással van itt a világra, meg minden egyéb. Na azt mondja az első, majd itt ugrálni fogok a jegyzetek közt. 252-nél mondja Putyin, hát az elejében úgy nagyon nem is mennék bele, itt történelem óra van. Elmondja, hogy mi volt. Hopp, pillanat. Várjunk, újra kell tölteni. Jó. És akkor most már mehet. Azt mondja, hogy 252 volt talán, igen, 252. Ó, jó. Na, akkor egy tekerés. 350. 252. Itt mondja, hogy 862-ben, hogy akkor alakult az Oroszország. És akkor kerestem is hozzá itt egy térképet. Hoppá, igen, meg kell szokni, hogy F betű is lesz. Ez az, amit találtam a Wikipédián, nem nagyon vannak Európa térképek, a Wikimédián vannak Európa térképek, egy ilyet találtam. Ja, várjunk csak, nem, 1600-at is mond, de mindegy, első körben ott kezdi, hogy 862-ben alakult a Szovjetunió. Tehát ugye már akinek van időgépe, meg ilyesmi, hát, hogy mi volt 500 évvel, meg 1000 évvel ezelőtt, már nem sok a hatása van a világra, meg hogy akkor milyen vonalakat húzgáltak hova. Úgyhogy erről itt magyaráz, hogy mi volt 1000 évvel ezelőtt, ezt jó sokáig elhúzza. És akkor a következő, mert Tucker is próbál valahogy beleszólni, hogy menjünk már valami aktuálisan mi a helyzet Oroszországgal, abba az irányba haladjunk. Úgyhogy 1348-nál jön egy ilyen kérdéssel, hogy azt mondja, igen. Slovakia. May I ask you, you're making the case that Ukraine, certainly parts of Ukraine, Eastern Ukraine is in effect Russia has been. De hadd kérdezem meg, hogyha te most azt állítod, hogy Ukrajna Oroszország részét képezte mindig is, több száz év óta. Why wouldn't you just take it when you became president 24 years ago? Akkor miért nem vetted el Ukrajnát, hogyha azt hiszed, hogy amúgy is a tiéd már 24 évvel ezelőtt, amikor hatalomra kerültél, vannak atomfegyvereid, nekik nincsenek, alapvetően azt mondod, hogy a te területed Ukrajna. Miért vártál eddig? Pillanat, még egy dolog, mert fel fogom gyorsítani, mert olyan, na mindegy, még Tucker még beszél is, de Putyin meg nagyon lassan mondja rá itt még egy kicsit. Elmondom, majd azt is oda is elérünk. Majd egyszer elérünk a végére ennek a beszélgetésnek, lesz ennek majd lényege. Lehet, hogy unalmas, de elmagyarázok egy csomó dolgot, ja, és akkor igen. Nem unalmas, csak ami releváns, ami most aktuális, arra akarok rákérdezni, úgyhogy teregetett egy kicsit Putyin. Jó, akkor itt most megint jön benne, vagy egy 10 perc történelem óra, és akkor elérünk oda, hogy 18.07. Igen, azt mondja, hogy jó, és akkor 1965-ben már arról beszélnek, mert már elment Putyin 1900-ig már nácikról meg mindenről beszélt, aztán visszament megint 1965 vagy 1654-be. In 1654. Exactly. You obviously have encyclopedic knowledge of this region, but why didn't you make this case for the first? És akkor itt ugyanazt megkérdezi, hogy amikor 22 éve volt elnök lettél, akkor miért nem csatoltad magadhoz Ukrajnát? Да, итак, значит, советская Украина получила. The Soviet Union was given a great deal of territory that had never belonged to it, including the Black Sea. Jó, és akkor is megint magyarázás a történelemóra, hogy volt több száz évvel ezelőtt, és akkor mindjárt elérünk a folyamatos részekhez. Megint nem válaszol konkrétan, na de 19.32-kor ott már kezdődök, innen már egy 6 perces részt le fogok szinkronizálni. 19.32, és meg fel fogom gyorsítani 1.25-ösre vagy másfelesre. 1932, igen, és akkor mondja, hogy a második világháború után Ukrajna megkapta a területeihez azokat a részeket, amik Lengyelországhoz tartoztak azelőtt, illetve azokat is, amik azelőtt ugye Magyarországtól is csatoltak el területeket, meg Romániától is csatoltak el területeket Ukrajnához.
A második világháború Romania után. and Hungary had some of their lands taken away and given to the Soviet Ukraine. Szóval igen, elvették a területeit Magyarországnak is, Magyarország területeinek egy részét, meg a románok területeinek a részét is elvették a második világháború után, és odaadták az odaadták az ukránoknak. A szovjet Ukrajnának úgy mondja, hogy a Szovjetunió Ukrajna az mindig alapjáraton Ukrajna azt jelenti oroszul, hogy a határmentiek, vagy a határvidékiek. És akkor a szovjet Ukrajnához hozzácsatolták ezeket a részeket, And they still remain part of Ukraine. So és még mai napig Ukrajna részét in képezik. this sense, we have every reason to affirm that Ukraine is an artificial state. Tehát, ha ebből a szempontból nézzük, akkor minden okunk megvan azt feltételezni, hogy Ukrajna egy mesterségesen létrehozott állam, Faith at Stalin's Do you will. believe Hungary amit Sztálin akarata szerint alakítottak. has a right to take its land back from Ukraine? Szerinted Magyarországnak joga van ahhoz, hogy visszavegye a saját területeit Ukrajnától? And that other nations have a right to go back to their 1654 borders? És más többi nemzetnek is megvan a joga ahhoz, hogy visszaállítsák az 1654-es határokat? Másodpercben itt akkor mutatom a határokat. Na ez az, ami, hát nem találtam egy közelebb itt 1519-es egy ilyen térképet például. Itt volt itt Magyarország, meg minden egyéb, még a Nagy Magyarország, Oroszország és a többi, jó, csak itt érdekességnek, hogy nem is volt itt Ukrajna, itt még Moldova volt, jó, itt még Transzilvánia is, nem tudom, még az sincs külön írva, még Nagy Magyarországnak van az egész Romániával. Na jó, igen, és akkor ez volt 1519-ben, aztán utána 1700-tól 1714-ig itt van megint egy ilyen, itt is Habsburg Magyar Monarchia. Azt mondja, hogy igen, itt tartunk, itt van Transzilvánia, itt is Moldávia, itt meg Oszmán Birodalom, még a törökök annó. És akkor itt Lengyelország, jobb oldalt, meg Oroszország, és ugye sehol nem is létezett, még itt Ukrajna annó 1600-1700-as években. Jó, és akkor tovább. Köszönjük a támogatást, Totti, szebb jövőt! Ну, я не знаю, как граница. I'm not sure whether they should go back to the 1654 borders. Hát nem tudom, hogy vissza kéne állítaniuk az 1654-es határokat, Считаю, что But even Stalin's time, so-called Stalin's regime, which has many claims, de még Sztálin idejében is az úgymondi sztálini rezsim alatt, saw numerous violations of human rights and violations of the rights of other states. ott is volt egy csomó, hogy megsértették más országoknak a jogait. в этом смысле, конечно, вполне можно, ну, если не говорить о том, что они имеют на это право. One may say that they could claim back those lands of theirs while Néhányan állíthatják azt, hogy akár visszavehetnék a területeiket, mert hogy az az övék, having no right to do that. It is de nincs joguk visszavenni. at least understandable. Have you told Viktor Orbán that he can have part of Ez érthető, és akkor most kérdezi Tucker, és megkérdezted Orbán Viktort, Ukraine? hogy visszavenni a területeit, hogy igényt tart-e a magyarországi területekre Ukrajnából? Никогда не говорил. Never. I have never told him. Not a single. Nem, sosem mondtam neki egyetlen egyszer se. У нас с ним даже на этот счет не было никаких разговоров. Ну, кстати, We have not even had any conversation on that, but I actually Soha nem is beszéltünk ezzel kapcsolatban semmiről. know for sure that Hungarians who live there они, конечно, хотят вернуться на свою территорию. wanted to get back to their historical land. De egyébként tudom én is a háttérből, hogy azok a magyarok, akik itt élnek ezeken az ukrán területeken, ők is vissza akarnak csatlakozni az anyaföldhöz. Эту историю, отвлекусь. Moreover, I would like to share a very interesting story with you. Továbbá meg akarok osztani egy nagyon érdekes történetet veled. Где-то в I начале digress. It's a personal one. Somewhere in Ez the egy early személyes 80s, I történet. went on a road trip in a car from Még annól a 80-as években egy kocsival körutazást tettem Leningrad across the Soviet Union Leningrádba a Szovjetunión át, to Kiev. vagyis Kijeven keresztül, és itt Kijev In the south of környékén Kiev, and then went to megálltunk. Ukraine. És Nyugat-Ukrajnában, I went to the town of Bergavoye, és bementem Bergovoy nevű városba, and all the names of towns and villages they were in Russian and in the language I did not understand. és az összes településnek a neve két nyelven volt felírva, oroszul, meg egy másikon, amit nem értettem, magyarul. In Hungarian, in Russian, and in Hungarian. Oroszul és magyarul. Not in Ukrainian, in Russian, and in Hungarian. Nem ukránul, oroszul és magyarul. I was driving through some kind of village and there were men sitting next to the houses. És keresztül hajtottunk itt valami falun, és akkor voltak ott emberek, akik üldögéltek a házaik körül, And they were wearing black three-piece suits and black cylinder hats. és fekete ruhát, meg kalapot They viseltek. asked, are they some kind of entertainers? Megkérdeztem, hogy ők valami showműsor, vagy valami szórakoztató műsor, vagy kik ezek az emberek itt. I was told, no, they were not entertainers, they're Hungarians. És azt mondták nekem, nem, ez nem ilyen szórakoztató műsor, vagy emberek, ők magyarok. I said, what are they doing here? Megkérdeztem, hogy mit csinálnak itt. What do you mean? This is their land, they live here.
És aztán mondták nekem, hogy mire gondolsz, hát ez az ő földjük, itt élnek. This was during the Soviet time in the 1980s. És ez még a Szovjetunió idején volt 1980-as években. They preserved the Hungarian language, Hungarian names, and all their national costumes. És megőrizték a magyar nyelvüket, a magyar hagyományaikat, a magyar hagyományos öltözékeiket, ruháikat. They are Hungarians and they feel themselves to be Hungarians. Ők alapjáraton magyarok és magyarnak is érzik magukat. And of course, well, now there is an infringement. És na igen, infringement, várjunk csak, hogy konkrétan tudja mondani azt a szót, hogy mit jelent. Na gyerünk már, mérje lassú ez. Infringement. Az a lényeg, hogy hát ezt nem lett volna szabad hagyni, ugyebár, hogy így elcsatolják Magyarországot is. Jó, hogy de lassú ez, akkor másik szótár. Csak hogy konkrét szó, amit Putyin használ, az, hogy megsértették itt a magyaroknak is a jogait, hogy elcsatolták a magyar területeket. And there's a lot of it. I think many nations are upset about Transylvania as well. És mondja Carlson, igen, és valószínű, és egy csomó nemzet fel lehet ezen háborodva, ugyanúgy lehet ezzel Transzilvánia, ugyebár Románia is. Obviously, no. But many nations still frustrated by the redrawn borders of the wars of the 20th century. Igen, egy csomó ország frusztrált amiatt, hogy rajzolgatták újra a 20. századba a határoknak a vonalait. And wars going back 1000 years, the ones that we mentioned. És a háborúk is igen mentek itt visszafelé, akár még 1000 évvel ezelőtti háborúk is voltak itt ezeken a területeken, amiket említettél. The fact is that you didn't make this case in public until 2 years ago, February. De az tény, hogy 2 évvel ezelőttig te erről nyilvánosan semmit nem mondtál, hogy most itt vissza, hogy Oroszországhoz tartoznak az ukrán területek. And in the case that you made, which I read today, you explained at great length that you felt a physical threat from the West in NATO, including és itt meséled, hogy te a NATO-tól érzed fenyegetve magadat, potentially a nuclear threat, and that's what got you. Talán még atomháborút fenyegetése is szóba kerülhet itt. To move, is that a fair characterization of what you said? Lehet ezt mondani arról, hogy te ezt, jól fejezem ki, te ezt akartad egyébként közölni a világgal, vagy ezt akartad mondani, hogy a NATO itt támad, meg fenyegetve érzed magad, és akkor azért kezdted el támadni Ukrajnát? Я понимаю, что мои длинные диалоги, они... I understand that my long speeches probably fall outside of the genre of the interview. Jó, megértem, hogy a hosszú beszédeim kiesnek itt az interjúnak a nyomvonalából. That is why I asked you at the beginning. Are we going to have a serious talk? Or Ezért kérdeztem a legelején, hogy most egy komolyan beszélgetünk, vagy csak egy showműsort csinálunk. You said a serious talk. Te azt mondtad, hogy komolyan fogunk beszélgetni. So bear with me, please. Szóval légy maradj még velem egy kicsit, amíg itt mondom a sorrendben a dolgokat. We're coming to the point where the Soviet Ukraine was established. Eljutunk arra a pontra, hogy a szovjet Ukrajnát hogy hozták létre. Then in 1991, the Soviet Union collapsed. Aztán 1991-ben a Szovjetunió összeomlott. And everything that Russia had generously bestowed on Ukraine was dragged away by the latter. Igen, és akkor Ukrajnához is mentek területek, amik azelőtt Oroszországhoz tartoztak. I'm coming to a very important point of the day. És a mai napunk történetében egy nagyon fontos ponthoz érkezek el most. After all, Köszönöm, látták is már eltelt 24 perc, és akkor most érünk el a mostani lényegekhez. the collapse of the Soviet Union was effectively initiated by the Russian leadership. Ez nagyon kemény, ezt nem alig hittem, hogy a Szovjetuniónak az összeomlását a szovjet vezetés akart, ők szándékosan akarták saját maguk összeomlasztani a Szovjetuniót. I do not understand what the Russian leadership was guided by at the time. De nem értem, hogy mi irányította, vagy milyen gondolatok vezették erre az orosz vezetést annak idején. But I suspect there were several reasons to think everything would be fine. De gyanítom, hogy sokan azt gondolták, hogy így akkor minden rendben lesz. First, I think that then Russian leadership believed that the fundamentals of the relationship between Russia and Ukraine were in fact a common language. Tehát alapvetően a régi orosz vezetés úgy gondolta, hogy egy közös nyelvet beszélnek az ukránokkal teljes értelemben, tehát hogy szó szerint ugyanazt a nyelvet beszélik, ugyanazok a hatományaik, minden egyéb, ugyanúgy, hogy Magyarországnál is elmondta. More than 90% of the population there spoke Russian. Több mint 90% az ukrán lakosságnak oroszul beszél. Family ties. Every third person there had some kind of family or friendship ties. Családi oldalról nézve minden harmadik ukránnak van valami családi rokoni kapcsolata oroszokkal. Közös a kultúránk is. History. Finally. A történelmünk is közös, a hitünk is közös. Coexistence with a single state for centuries. Tehát évszázadokon át mi egy állam voltunk végül is. And deeply interconnected economies. És a gazdaságaink is nagyon szorosan össze voltak fonódva.
All of these were so fundamental. Ez mind olyan alapvető volt, mint hogy csak nagyon. All these elements together make our good relationships inevitable. Ezek mind elkerülhetetlenné tették, hogy jó kapcsolatot ápolunk az ukránokkal. Köszönöm szépen, Julio! Я хочу, чтобы вы, как американские граждане, The second point is a very important one. A második pont az egy nagyon fontos rész, I want you as an American citizen and your viewers to hear about this as well. és azt akarom, hogy te, mint amerikai állampolgár és a nézőid is halljatok erről. больше не разделить. The former Russian leadership assumed that the Soviet Union had ceased to exist, and Mielőtt az amerikai vezetés azt feltételezte, hogy az orosz vezetés az majd meg fog szűnni, másodpercek közben kinézek, hogy meddig megyünk itt, 25-52, igen. therefore there were no longer any ideological dividing lines. És utána már nem volt semmi, ami ideológiailag megosztó lett volna. На развал Советского Союза. Russia even agreed voluntarily and proactively to the collapse of the Soviet Union. És itt már megint, hogy Oroszország proaktívan, előre gondolkodva, direkt szándékosan omlasztotta össze a Szovjetuniót. Поэтому And believed that this would be understood by the so-called civilized West És úgy gondoltuk, hogy ezt majd meg fogja érteni az úgymond civilizált nyugat. as an invitation for cooperation Vagyis, hogy igen, and association. hogy a nyugat ezt majd úgy fogja értelmezni, hogy meghívásnak tekinti az együttműködésre, hogy utána együtt akarnak már az oroszokkal működni, hogy már minden rendben van. Россия. That is what Russia was expecting, both Erre számított Oroszország, from the United States mind az and Egyesült the Soviet Államoktól, Union. mind az úgynevezett kollektív nyugattól, nyugat részéről. És akkor tovább. Igen, itt ugye már ebben a részben, csak itt amiket jegyzeteltem, ebben az volt, hogy beszélt a második világháborús határokról, Magyarországról, arra, hogy ott is egy a nyelv, egy a hagyományok, nekik Ukrajnával egy a nyelv, egy a hagyományok. Második pont meg, hogy a Szovjetunió nem akar szétesni, és azt hitte, hogy a nyugat a NATO majd segíti. És akkor 26-59, folytatás. Yeah, well, of course, it did come true, and you've mentioned this many times. I think it's a fair point. And És ezt sokszor említetted már, és teljesen igazad is van ebbe. many in America thought that relations between Russia and the United States would be fine with the collapse. És sok amerikai is úgy gondolta, hogy a Szovjetunió szétesésével sokkal normálisabb, sokkal rendesebb kapcsolatok lesznek az USA és Oroszország közt. So the Soviet Union and the end of the Cold War, that the opposite happened. But De az ellenkezője történt pont. you've never explained why you think that happened, except to say that the West És te sosem mondtad el, hogy te miért gondolod, hogy szerinted miért történt másképp ez az egész? fears a strong Russia. But Hogy a nyugat fél egy erős Oroszországtól, we have a strong China. The West does not seem brave. de van mellette egy erős Oroszország is, amitől meg a nyugat nem úgy néz ki, hogy nagyon félne. Afraid of. What about Russia? Do you think convinced policymakers they had to take it down? És mi késztette végül is az orosz politikusokat annak idején erre a döntéshozatalra? Боится сильного Китая больше, чем сильной России. The West is afraid of strong China more than it fears a strong Russia. És persze, hogy erősebb Kínától jobban félnek, mint egy erős Russia Oroszországtól. has 150 million Mert Oroszországban people, 150 millió ember lakik, Kínában meg 1,5 billió ember lakik, vagy franciául mondva 1,5 milliárd ember lakik. and its economy is growing by leaps and bounds, or 5% a year. És a kínai gazdaság is nagyon erős ütemben növekszik, minden évben vagy 5%-kal, Used to be even more. azelőtt még annál jobban is, That's enough for China. de ez pont elég Kína számára. As Bismarck once put it, potentials are the most important. Annól még Bismarck mondta, hogy a potenciálok a legfontosabbak. Pillanat, itt megnézem, hogy ezzel meddig kell menni, ha 29.04 jó. China's potential is enormous. It is Kínában rejlő lehetőségek azok hatalmasok. the biggest economy in the world today in terms of purchasing power. Kína a legnagyobb ország ma a vásárlóérték paritás szempontjából nézve. A vásárlóérték paritás az konyhanyelven, hogy melyik országnak a lakosai mennyi kenyeret tudnak venni a fizetésükből. Ugye már lehet, hogy USA-ban 5-szer annyit kerestek, de hogyha 10-szer annyi a kenyér, akkor nem tudnak annyit venni, mint máshol. És Kína van az élmezőnybe. Illetve a gazdaság méretét tekintve is. Kína a legnagyobb gazdaság, meg Kínában vannak arányosan a legtöbb vagyona az embereknek. Has already overtaken the United States quite a long time ago. And Vagy hát inkább jólét talán úgy fogalmaz, a legnagyobb jólét, hogyha egy számokban mérjük, akkor Kínában van. És igen, másodperc itt valamiről lemaradtam. it has already overtaken the United States. Igen, már meg is előzte az Egyesült Államokat is Kína, a gazdasági szempontban már 1000 éve megelőzte And őket, it is growing at a rapid clip. és nagyon gyors ütemben fejlődik Let's not továbbra talk about is. who's afraid of who. Let's not reason Ne arról beszéljünk, hogy kitől fél, such terms. And let's get into the fact that after 1991, when hanem menjünk el azokhoz a tényekhez, hogy 1991 után
Russia expected that it would be welcomed into the brotherly family of civilized nations. Oroszország úgy gondolta, hogy majd így barátságosan tekintenek rá, meg befogadják őket a civilizált nemzetek családja. Nothing like this happened. De semmi ilyesmi nem történt. Átvertetek minket. Trick this. I don't mean you personally when I say you. Persze nem rád gondolok személyesen, amikor azt mondom, hogy ti, Or vagy te. the United States. Az Egyesült Államokra gondolok. Was that NATO would not expand eastward, but it happened. Ugyebár az volt az egyesség, hogy a NATO nem fog keleti irányba terjeszkedni. De megtörtént, ráadásul 5-ször történt meg, 5-ször terjeszkedett a NATO keleti irányba. There were 5 waves of expansion. We saw Igen, 5 hullámba terjeszkedtek folyamatosan. És mi toleráltuk ezt az egészet. we were trying to persuade them. Persuade, azt talán meggyőzni, de arra ránézek. Már visszajött a másik szótár is. Igen, próbáltuk meggyőzni őket. We were saying, please don't. Próbáltuk mondani, hogy légy, ne gyertek már közelebb itt hozzánk. We are as bourgeois now as you are. We are Már olyan burzsúlyok vagyunk lassan már mi is, mint ti. market economy and there is no communist party power. Már kezdünk mi is piacgazdaság lenni, és a kommunizmusnak már nem is nagyon van itt ereje. Úgyhogy egyeztessünk, hogy bár ő ezt nem szeretné, hogy a kapitalizmus a fogyasztói társadalmával az betörjön oda Oroszországba. És akkor mondta, hogy egyeztessünk, ő egyeztetni akart. Let's negotiate. Moreover, I have also said this publicly before. Továbbá ezt is mondtam már nyilvánosan azelőtt is. There was a moment when Когда серая кошка побежала. a certain rift started growing between us. Eljött az a pillanat egyszer csak, amikor egy szakadék kezdett el nőni köztünk, USA és Oroszország közt, vagy Nyugat és Oroszország közt. Before that, Jó, és akkor igen, innen tovább. Következő, most elmondta, hogy de a NATO terjeszkedés lett a vége, nem akartak segíteni, és a szakadék lett. Most itt elmondja, Jugoszláviát is behozza, hogy ott is volt Jugoszláviában háború, még ott tanultam meg, mikor Jugoszláviából jöttek itt, volt utcaválunk, vagy hogy hívják már, gyújtóval sört nyitni, jugoszláv srácot mutattat, mondta, hogy fú, ott ők nézegették, a cigizgettek, meg stb. Ott mentek a bombázások, még ott a 90-es években, napi szinten. Jó, jugoszláv háborúról beszél, illetve az, hogy a szerbek is ortodoxok, és akkor jaj, hogy ott is támadták a szerbeket, és hogy félig meddig azok is oroszok, mert hogy ortodoxok vallásba, de hát ők nem beszélnek oroszul, nem mindegy kicsit kitért itt Jugoszláviára, meg a szerbekre. Aztán folytköv 30-37-től... Igen. he understood everything, I assure you. Well, I became president in 2000. I thought, Nos, én 2000-ben lettem elnök. okay, the Yugoslav issue is over, but Oké, úgy gondoltam, hogy jó, akkor most már jugoszláv háború, most már túl vagyunk jugoszláv problémán. we should try to restore relations. És újra vissza kéne állítani a kapcsolatokat. Россия. Let's reopen the door that Russia had tried to go through. És nyissuk meg újra az ajtót, amin Oroszország próbál átmenni. And moreover, I said it publicly, I can't believe És újra elismételtem nyilvánosan is, it's all right. С уходящим от власти Биллом. At a meeting here in the Kremlin with the outgoing president Bill Clinton, és itt a Kremlbe az akkori amerikai elnökkel Bill here Clintonnal, in the next room, I said to him, itt volt pont a szomszéd szobában, és azt mondtam neki, megkérdeztem tőle, hogy I asked him, Если бы Россия поставила вопрос о вступлении в Bill, НАТО, do you think if Russia asked to join NATO, do you think it would happen? Bill, hogyha Oroszország csatlakozni akarna a NATO-hoz, akkor csatlakozhatna? ты знаешь, это интересно. Suddenly he said, you know, it's interesting. I think so. És ő azt mondta, hogy tudod mit, ez egész érdekes, szerintem igen. Уже But in the evening, when we met for dinner, De este, amikor már vacsoránál találkoztunk, he akkor said, azt mondta, I've talked to my team. Ja. No, it's not possible now. Jaj, hát beszéltem a csapatommal, és jaj, ez most nem lehetséges, hogy Oroszország csatlakozzon a NATO-hoz. Можно спросить его, да я думаю, наши... You can ask him. I think he will watch our interview. He'll confirm. Megkérdezted őt, és szerintem ő is el fogja mondani, vagy megerősíti, ő is valószínűleg nézi most itt az interjúnkat. I wouldn't have said anything like that if it hadn't happened. Nem mondanék ilyeneket, ha ezek nem történtek volna meg, Okay, Were you it's sincere? impossible now. de most már lehetetlen. És komolyan gondoltad? Join NATO? Tényleg csatlakoztál volna a NATO-hoz? Look, I asked a question. Is it possible or not? Na most nézd, megkérdeztem egyszer a kérdést, hogy most csak csatlakozhatunk, vagy nem. A válasz az volt, hogy nem. The answer I got was no. If I was insincere in my desire to find out what the leadership position was, Igen, hogyha ki akartam volna találni, hogy mit gondol a nyugati vezetés. If he had said yes, would you have joined NATO? Na, de hogyha azt mondták volna, hogy igen, hogy csatlakozhatsz a NATO-hoz, akkor csatlakoztál volna a NATO-hoz? Если бы он... if he had said yes, the process of rapprochement would have Jó, ha azt mondtam volna, hogy igen, akkor mindenféle folyamatok megkezdődtek volna. have happened if we had seen some sincere wish on the other side of our partner. És végső soron megtörténhetett volna, hogyha a másik oldalon is ebbe az irányba akartak volna menni.
másodperc, mert lassan ugrásson a következőre, 32-16. But it didn't happen. De nem történt meg. No, okay. No, jó, ha nem az nem, oké, rendben vagyunk, ennyi. Ha nem az nem, ha nem lehet csatlakozni, akkor nem lehet csatlakozni a NATO-hoz. Legalábbis Oroszország nem csatlakozhat. Igen, itt elmondta, hogy csatlakozhat Oroszország NATO-hoz, 33-50-től megint egy komolyabb rész, vagy 6 perc. After that, we tried to build relations in different ways. For example, the events in the Middle East, in Iraq. És próbáltak mindenhogy kapcsolatokat felvenni az USA-val, meg ez az amaz, de most hoz egy példát, most meg a közel-keletről, Irakból. We were building relations with the United States in a very soft, prudent, cautious manner. Nagyon óvatosan, finoman próbáltunk itt kapcsolatba lépni közel-keleti helyzettel, az USA-val közel-keleti helyzetről, hogy egyeztessünk. I repeatedly raised the issue that the United States should not support separatism or terrorism in the North Caucasus. És mi nyíltan megmondtuk az USA-nak, hogy nem igazán tetszik nekünk, hogy terroristákat támogat a Kaukázuson. But they continue to do it anyway. De folyamatos, de folytatták ennek ellenére is a terroristák támogatását, vagy pénzelését. And political support, information support, financial support. És politikailag is támogatták őket, mindenféle nemzetbiztonsági információkkal, pénzügyileg is támogatták őket. Even military support came from the United States and it's sad. Még a katonai támogatás is az Egyesült Államokból jött. Rights for terrorist groups in the Caucasus. Igen, a kaukázusi terrorista csoportoknak a támogatásai USA-ból jöttek. Ugyebár ez megint olyan, hogy erről is van videó, akit érdekel, keressen rá, hogy terrorista vagy szabadságharcos, az a címe a videónak, ugye attól függ, melyik oldalról nézi az ember. I once raised this issue with my colleague, also the Egyszer az egyik kollégámmal is beszéltem erről, President of the United States. plusz igen, még az Amerikai Egyesült Államok elnökével is. He says it's impossible. Azt mondta, hogy hát ez lehetetlen. Van bizonyítékod? And proof. I said yes. Azt mondtam, igen. I was prepared for this conversation. Fel voltam készülve erre a beszélgetésre, és odaadtam neki a bizonyítékot. He looked at it, and you know, Jó, és ránézett és azt mondta, he said, I apologize, but that's what happened. I'll quote. He said, és bocsánat, de ezt mondom, idézem, hogy mit mondott az akkori amerikai elnök. well, I'm gonna kick their ass. Na majd jól segbe rúgom We őket. waited for some response. És aztán vártunk valami válaszra, de semmilyen válasz nem jött. There was no reply. Я говорю директору. I said to the FSB director, right Mondtam az FSB igazgatójának, az FSB az a régi KGB-nek a modern neve az FSB az USA-ba. Mondtam a KGB vagy FSB vezetőjének, hogy írjon már a CIA-nek, the CIA, what is the result of the conversation with the president? hogy mi a helyzet, mi a végeredmény annak a beszélgetésnek, amit az elnökkel folytattam, az amerikai elnökkel. He wrote once, twice, and then we got a reply. Írt nekik egyszer, írt nekik kétszer, aztán végül is kaptunk választ a CIA-től, We have the answer in the archive. és itt vannak az archívumainkban is a válaszok. The CIA replied, A CIA azt válaszolta, hogy we have been working with the opposition in Russia. hogy mi, igen, eddig is azon dolgoztunk, hogy szemben álljunk az Oroszországgal. Believe that this is the right thing to do. And Szerintünk ez a helyes dolog, ezt kell csinálni, szembe kell állni we Oroszországgal. will keep on doing it. És továbbra is ezt fogjuk csinálni. Just ridiculous. Ez nevetséges. Well, okay. We realized that it was out of the question. Oké, hát itt rájöttünk, hogy jó, hát ez nem kérdés, hát ezek nem akarnak velünk haverkodni. Forces in opposition to you. Tehát, hogy kikényszerítenek egy ellenállást veletek szembe, Oroszországgal szembe. You're saying the CIA is trying to overthrow your government. Tehát most akkor azt próbálod mondani, hogy a CIA próbálja megtörni az orosz kormányt? Конечно, имелось в виду в данном случае. Természetesen. In that particular case, the separatists. Ebben a konkrét esetben, itt a kaukázusi sztoriban, a szeparatistákkal, meg a terroristákkal, Terrorists who fought with us in the Caucasus. akiket pénzeltek itt a Kaukázuson. That's who they called the opposition. Ezt hívjuk az ellenállásnak. Второй момент. This is the second Очень point. важный. És ez a második pont. The third moment is a very important one. Is the A moment harmadik pillanat, ez nagyon fontos pillanat. when the U.S. missile defense system was created. Az a pont, amikor az USA rakétavédelmi rendszert kezdett el kiépíteni. At the beginning, Мы долго уговаривали. we persuaded for a long time not to do it in the United States. Egyeztettünk velük sokáig, hogy ne csinálják ezt az USA-ba. Moreover, Továbbá
Бушем. After was invited by Bush Jr.'s father, Bush Sr., to visit Mikor a fiatal Bushnak az apja idősebb Bush meghívott, his place on the ocean, ahogy a tengerparti házában vagy menjek vele egyeztetni, Серьезная беседа. I had a very serious conversation with President Bush and his team. akkor nagyon komoly beszélgetésem volt Bush elnökkel meg az ő csapatával, Чтобы I proposed that the United States, Russia, and Europe join és azt javasoltam, hogy az Egyesült Államoknak, Oroszországnak és illetve Európának create a missile defense system. egyesülten együtt kellene megépíteniük a rakétavédelmi rendszereket, We believe, if created unilaterally, mert úgy gondoltuk, hogy ez egységesen, mindenki egyöntetűen threatens our security, despite the fact that the United együttesen dönt, akkor ugyebár nem fenyeget annyira senkit, hogyha összedolgozunk. States officially said De erre az Egyesült Államok hivatalosan azt mondta, it hogy was being created against missile threats from Iran. nem ellenük, hát hogy ezt a rakétavédelmi rendszereket csak Irán miatt telepítik itt Oroszország mellé a rakétavédelmi rendszereket. That was the justification for the deployment of the missile defense system. Ezzel próbálták ugyebár itt igazolni, hogy hát csak azért, mert hogy csak az irániak miatt. I suggested working together, Russia, És azt javasoltam, hogy dolgozzunk együtt. Oroszország, az Egyesült Államok, Európai Unió. Azt mondták, hogy hát ez nagyon érdekes gondolat. they asked me, are you serious? Megkérdeztek, hogy ezt tényleg komolyan gondolod? I said, absolutely. Azt mondtam, hogy abszolút-e. Let me ask, what year was this? Megkérdeztem, hogy melyik évben volt ez? Ну, я не помню. Вот, I don't remember. Arra már nem emlékszek. знаете, когда я был. It was easy to find out on the internet when I De könnyű az interneten megtalálni, hogy mikor voltam az USA-ba, az idősebb Bush mikor hívott meg. It is even easier to learn from someone I'm going to tell you about. És még könnyebb olyan emberektől megtudni, akiket majd mindjárt mondok itt még. Это очень интересно. I was told it was very interesting. I said, just imagine És azt mondták, hogy igen, nagyon érdekes ez a gondolat. if we could tackle such a global strategic security challenge together. Igen, én is azt mondtam, hogy csak képzeljük el, hogy mekkora előre lépés lenne, hogy egy ekkora világszintű védelmi rendszert együtt tudnánk közösen felépíteni. The world will change. Az egész világ megváltozna. We'll probably have disputes, probably economic. Valószínű lennének így is úgy is viták, meg gazdasági, meg politikai ellentétek itt ott, It would ott. drastically change the situation in the world. De drasztikusan megváltoztatnánk a helyzetet az egész világon, hogyha itt összedolgoznánk. He says yes. And Azt asks, mondták, hogy igen, are you serious? és megkérdezték, hogy komolyan gondolod? Tényleg? I said, of course. Mondtam, hogy természetesen. We need to think about it. I'm saying, És akkor ők azt mondták, hogy jó, hát akkor gondolkozunk még rajta, megfontoljuk mi is. I said, go ahead, please. Mondtam nekik, hogy gondoljátok, csak létszik, gyerünk, oké. Then Secretary of Defense Gates, former director Aztán a biztonsági, igen, hát nemzetvédelmi, vagy biztonsági hivatalnak a feje, a CIA-nak a volt igazgatója. of the CIA and Secretary of State Rice came in here in this cabinet Igen, valami Rice, tök mindegy, bejött ide a CIA-nak az ex-igazgatója. right here at this table. Itt and sat ennél az asztalnál ült pontosan. Me, the foreign minister, the Russian defense minister on that. Én, a CIA-s ember, az orosz védelmi miniszter They said to másik me, oldalon, és azt mondták nekem, yes, we have thought about it. igen, átgondoltuk, beleegyezünk. We agree. I said, thank God, great. Azt mondtam, hogy jaj, hál' Istennek, tök jó. No. But with some exceptions. De néhány kivétellel azt mondták neki. Twice you've described U.S. presidents making decisions and then being undercut. Tehát már másodszor mondod, hogy az Egyesült Államok hogyha miniszterelnökeinek a döntéseinek alá tesz a CIA. By their agency heads. So it sounds like you're describing a system that's not run. But Tehát úgy tűnik, hogy te egy olyan rendszernek írod le az Egyesült Államokat, amit nem a megválasztott vezetők irányítanak, hanem ugyebár titkos szolgálatok, meg minden egyéb a háttérből. That's right. That's right. Így van, pontosan. In the end, they just told us to get lost. És a végén csak azt mondták, hogy mindegy, leráztak minket a végére. I'm not going to tell you the details because I think Nem mondom el a részleteket, mert szerintem ez nem lenne korrekt. it was confidential. Plusz ráadásul ezek még titkosított információk is. But our proposal was declined. That's a fact. De a mi javaslatunk, mi kinyilvánítottuk, hogy mi közelednénk, ez tény. It was right then when I said, look, but then we will be forced to take countermeasures. És akkor mondtam nekik, hogy de figyeljetek már, hát ha nem tudunk megegyezni, akkor nekünk meg ellenlépéseket kell We tenni. will create such strike systems that will certainly overcome missile defense systems. Akkor mi meg olyan rakétarendszert fogunk építeni, ami meg a ami ellen a rakétavédelmi rendszer nem fog semmit érni. The answer was,
És a válasz az volt, We're not doing this against you, and you do what you want. hát jaj, hát ezt nem Oroszország ellen csináljuk, hát azt csináltok, amit akartok. Assuming that it is not against us, not against the United States. Azt feltételezzük, hogy nem ellenünk csináljátok ezeket a rakétákat, nem az USA ellen. Építitek, akkor építsétek nyugodtan. I said, okay. Azt mondtam, hogy oké. Well, that's the way it went. And we És akkor végig is ez lett a vége. Aztán olyan hiperszónikus interkontinentális rakétarendszereket építettünk, aztán tovább fejlesztettük őket, mi most már mindenki előtt járunk ezzel. A hiperszónikus csapásmérő egységek fejlesztésében már az USA-t meg mindenkit, az egész világot megelőzzük, és minden egyes nap tovább fejlesztjük őket. De nem mi akartuk ezt így, mi már a másik irányba akartuk menni, a békésebb irányba. De visszatoltak minket, nem hagyták. Now, about NATO's expansion to the east. Na, most a NATO terjeszkedéséről a keleti irányba. Well, we were promised no NATO to the east, not an inch to the east as well. Mert jó, ugye már megígérték nekünk, hogy jó, hát nem fog a NATO terjeszkedni, nem fog keletre terjeszkedni, megígérték. And then what? Aztán mi történt? They said, well, it's not enshrined on paper. Azt mondták, hogy ja, jó, hát végig is nem írtuk le papírra, hát akkor mégiscsak terjeszkedünk, hát ez csak szóbeli megegyezés volt. So we'll expand. So there were 5 waves of expansion. Szóval 5 hulláma volt a NATO keleti irányba történő terjeszkedésének. Baltic states, the whole of Eastern Europe, and so A balti államok, a teljes Kelet-Európa is így tovább. on. And now I come to the main thing. És most eljutok a lényeghez. Utána elértek ugye már Ukrajnáig is. Come to the Ukraine, ultimately. In És 2008, 2008-ban at the summit in Bucharest, they a bukaresti csúcson declared that the doors for Ukraine and Georgia to join NATO were open. kinyilvánították, kijelentették a 2008-as csúcson, hogy igen, a NATO ajtaját kinyitják Ukrajna és Grúzia irányába is, jöhetnek, csatlakozhat a NATO-hoz Ukrajna, meg Grúzia is. Now about how decisions are made there. Germany, France. Pillanat, na most hogy történnek itt a döntések? Itt még meg 41-15-ig megyünk, jó? And seems to be against it, as well as some other European countries. Na most ugyebár Németország meg Franciaország ellenezte ezt az egészet, hogy Grúzia meg Ukrajna meg Grúzia csatlakozzon a NATO-hoz, meg még egy pár egyéb európai ország is. But then, as it turned out later, President Bush and De mint ahogy később kiderült, az USA-ból Bush such a tough guy, a tough politician, egy kemény politikus, később elmondták nekem, pressure on ő us nyomás to alá agree. helyezte az Európai Uniót, és akkor az Európai Uniónak bele kellett egyezni, mert Bush azt mondta, hogy ebbe bele kell egyezni, hogy csatlakozza. Engedni kell a ukránokat, meg a grúzokat csatlakozni a NATO-hoz, mert Bush azt mondta. It's ridiculous. It's like, De hát ez nevetséges, hát ez valami óvoda. where are the guarantees? Hol vannak a garanciák? What kindergarten is this? Milyen óvodában vagyunk? What kind of people are these? Who are they? Kik ezek az emberek? Mik ezek az emberek? You see, they were pressed, they agreed. Azt mondják, hogy jaj, mert ami nyomás alá helyezték őket, azért beleegyeztek. And then they say, Ukraine won't be in the NATO, you know? De aztán azt mondták, jaj, de hát Ukrajna úgyse fog a NATO-hoz csatlakozni. I say, I don't know. De én mondtam nekik, hogy ezt nem veszem egy készpénznek. No, you agreed in 2008. Lát, 2008-ban már beleegyeztetek. Why won't you agree in the future? Miért ne egyeznétek bele a jövőbe is? Well, they pressed us then. I say, why won't? Azt mondták, hogy jaj, hát csak azért egyeztünk bele 2008-ban, mert hát akkor nyomás alá helyezett minket Bush. És akkor mondtam nekik, They hogy, will see tomorrow, and you'll agree again. hogy na jó, de hogyha holnap nyomás alá helyeztiteket megint az USA, akkor megint vele fogtok egyezni. Hát ez most... jó? Well, it's nonsensical. Ez teljesen nonsens az egész. Who's there to talk to? I just don't understand. Kihez tudnék beszélni? Egyszerűen nem értem, hogy kivel tudnék beszélni erről az egészről. Aha, még van benne 8 másodperc. We're ready to talk. Mi készek vagyunk a beszédre, de kivel? Where are the guarantees? Hol vannak a garanciák? None. So Semmi there's nincs. nothing to develop the territory of Ukraine. Jó, szóval elkezdtek, most jönnek már Ukrajna irányába, hogy már oda is terjeszkednek. Igen, itt ebben az volt, hogy az USA ne pénzelje a terroristákat a Kaukázuson, az elnök meg a CIA orosz ellenesnek kell lennünk, azt a propagandát nyomják. És akkor most, amit itt van még egy pár perc, arról magyaráz, hogy Ukrajnában nehéz orosz barát kormányt fenntartani, mert az USA manipulálja, meg ott is azokat akar megválasztatni miniszterelnöknek a Ukrajnába USA barát miniszterelnököket, jó, és akkor innen megyünk tovább, hogy azt mondja, hogy 43-56. Igen, I don't know. I don't want to give assessments. However, the issue of the association with the EU habár a probléma igen, az EU-val kapcsolatban came up.
We Előjött. have always been lean into this, suit yourself. But when we read through the Treaty of Association, it turned out to be a problem for us, since we had a free trade zone and open customs borders with Ukraine. Igen, tehát itt a lényeg most kezdi el azt mondani, hogy neki ő azt nem akarja, hogy a kapitalizmus meg a fogyasztói társadalom, meg a vegyél minden hülyeséget reggeltől estig, az betörjön Oroszországba. És mondja, hogy egy közös határuk van Ukrajnával, itt már mondja a gazdaságit is. Igen, szabadkereskedelmi zónán tartunk fent, és nyitottak a határaink Ukrajnával. És ez pedig megnyitja továbbra, utána meg jön ugyebár európai határa, megnyitja a határt Európa felé, másik oldalán Európának. Ami lehetővé tette volna, hogy eláraszták a piacainkat, ugyebár a nyugati kapitalizmus bejöjjön itt nyíltan Ukrajnán keresztül Oroszországba. We said, no, this is not going to work. És mi azt mondtuk, hogy nem, ez így nem fog működni. We shall close our borders with Ukraine then. Akkor le kéne zárni az Ukrajnával közös határainkat. The customs borders, that is. Hát igen, hát minden határellenőrzéseket, tök mindig custom a vámot. Yanukovych started to calculate how much Ukraine was. És Yanukovych az akkori, akit megválasztatotta, azt mondja, hogy az USA-ukrán miniszterelnöknek, úgymond USA-báb ukrán miniszterelnök, akkor Yanukovych, elkezdett számolgatni, és azt arra jutott, hogy hát Ukrajna így is jobban jár. Vagy hogy mi a pozitívum, negatívum, pro és kontra, mennyit nyerhet, mennyit veszített azon az egészen, és azt mondta az európaiaknak, hogy több időre van szükségem, mielőtt aláírom. És amikor ezt mondta, már az ellenoldal, az ellenzék már is kezdett lépéseket tenni. It all came down to Maidan and a coup in Europe. Aztán végül is Majdan volt itt, meg minden. Az a lényeg, hogy puccsot csináltak, puccsot hajtottak végre Ukrajnában. Igen, 45-28. So he did more trade with Russia than with the EU. Szóval Ukrajna többet kereskedett Oroszországgal, mint az Európai Unióval, azt mondod. Ukraine did. Of course. Természetesen. So even the matter of trade volume, És nem csak a kereskedelemnek a mennyiségét figyelembe véve, for the most part it is. bár a legnagyobb részt ott is kereskedelmi mennyiségben is Oroszországgal kereskedte Ukrajna a legtöbbet. It's a matter of cooperation size, which the entire Ukrainian De ez inkább az együttműködés méretébe nyilvánul meg, hogy a teljes ukrán gazdaság, az orosz gazdaságra épült, meg össze van fonódva a kettő. Kooperáció van a mindenféle az orosz meg az ukrán cégek közt a idő kezdete óta, még a Szovjetunió óta. One enterprise they are used to produce components to be assembled both in Russia and Ukraine and vice versa. Az egyik van, hogy Oroszországban csinálnak valami alkatrészt, amiből utána készterméket Ukrajnába gyártanak, és vice versa, oda-vissza egyik gyárt a másiknak. They used to be very close ties. És igen, nagyon közeli kapcsolatok voltak a két ország közt, aztán jött a puccs, ez a coup de tehát ez a puccs, aztán megpucsolták Ukrajnát a nyugatiak. Igen, és itt mondta, hogy Ukrajnán át bejön a kapitalista fogyasztói társadalom. Aztán 4702... Igen. So in 2008, Szóval 2008-ban, amikor a NATO megnyitotta az ajtóit NATO were open for Ukraine. Ukrajna számára, In 2014, there was a coup. They started aztán 2014-ben jött a puccs, persecuting those who did not accept the coup. elkezdték kivégezni azokat, akik nem értettek egyet a puccsal, It was indeed a és coup. ez egyértelmű, hogy puccs volt. Created a threat to Crimea, Akkor elkezdtek fenyegetést jelenteni a Krím félszigetre is, 2014-ben, which we had to take under our protection. amit a védelmünk alá kellett We vonnunk. launched the war in Donbass in 2014. Mert ugye már, igen, itt ez az egy nagy példa, hogy Donbassba 2014-ben van valami egy felvételük róla, hogy egy repülő, vagy azt mondják, na mindegy, mondom itt az egészet, With the use of aircraft and artillery against civilians. hogy repülőgépet és hát nehéz lövegeket, vagy bombákat, rakétákat, ez az amaz használtak az ukránok civilek ellen Donbassba 2014-be. This is when it all started. Itt kezdődött az egész. Ő azt mondja, hogy itt kezdődött, amiatt indította 2 éve a háborút, meg 2014-ben az ukránok így a Donbassi régiót így elkezdték az orosz civileket megtámadni. There's a video of aircraft attacking Donetsk from above. Van egy videónk arról, hogy egy repülő a levegőből megtámadja a Donetszki régiót. They launched
Nem értem, de akkor miért nem hozzák nyilvánosságra, vagy valami, na mindegy, más kérdés, és... A large-scale military operation. Aztán nagy méretű katonai műveleteket kezdtek el végrehajtani itt a Donbassi területen 2014-ben az ukránok, aztán egy újabbat. When they failed, they started to prepare the next one. Amikor elbuktak, akkor már készítették a következőt. All this against the background of military development of this territory and opening of NATO's doors. Mindezt a közben, hogy a háttérben meg már jött a NATO is, megnyitották meg itt a NATO-nak az ajtót, meg mindent, de jöttek itt Oroszország felé. Jó, és akkor azt mondja, hogy... Igen, itt a 2008 NATO nyit, 2014 puccs, 53-26, aha, ez jó lesz itt. Na még egy, igen. But we could not let that happen. And De ezt nem engedhettük, hogy ez megtörténjen. situation got to the point when the Ukrainian side announced. Pillanat, várjunk, már nem 53-30 volt? 53-26. Jó. Előrébb. Na, pillanat. Hát de hol van? Jó, itt lehet, hogy valamit elírtam. Only. But we could not let that happen. And the situation got to the point when... Na mindegy, Tucker kérdezi tőle, másodperc, itt valamit, azt lehet, hogy rosszul tettem az időt. Bélyeget, hogy elérted már a cél, elérted-e már a célod? Igen, és akkor mondja, hogy nem értem el, mert még vannak nácik, itt jön a náci vonallal. Igen. Na, most itt vagyunk, jó. Másodpercben. És itt volt a probléma, amikor az ukránok kimondták, vagy nem csináltak semmit az ukránok ez ellen, hogy a NATO terjeszkedés ellen nem is akartak semmit csinálni. Ráadásul még katonai akció, katonai műveletekre is felkészültek. Tehát ők voltak azok az ukránok, kezdték a háborút szerinte 2014-ben. Mi csak megállítani akarjuk ezt a háborút, ő azért indította a megállító háborút 2 évvel ezelőtt. És nem mi kezdtük a háborút 2022-ben. Mi csak megállítani próbáljuk a háborút. És szerinted most már megállítottátok a háborút? Elérted már a céljaidat? No, we haven't achieved our aims yet because nem értük el még a céljainkat azért, mert one of them is denazification. az egyik célunk az a náci mentesítés. This means the prohibition of all kinds of neo-Nazi movements. Ez azt jelenti, hogy mindenféle náci mozgalmat meg kell szüntetni. Na mondja a másik náci, mert ugyebár ő is náci, mindenkivel, csak a sajátunk a lényeg, a mi gondolkodásmódunk, aki nem ért velünk egyet, az pusztuljon. Úgyhogy ő is ebben van egyébként, na mindegy, és azt mondja, hogy igen, innen tovább a nácis vonalat megkezdte Putyinunk, elérted már a célod, nem mer nácik, és akkor 55-20-tól haladunk tovább, hogy mit jelent a nácitlanítás. Igen. De mit jelent a náci mentesítés? Mit is jelent ez? Да, вот я как раз хочу сейчас об этом сказать. Это очень важный вопрос. Денацификация. That is what I want to talk about right now. Igen, erről is akartam beszélni. It's a very important issue. Ez egy nagyon fontos probléma. Denazification. A náci mentesítés. After gaining independence, Ukraine began to search, as some Western analysts say, A függetlenedés után Ukrajna elkezdte keresgetni a nyugati elemzők szerint az öntudatát, hogy végül is milyen gondolkodás, meg mi legyen itt Ukrajnába. And it came up with nothing better than to build this identity upon some És csak ezzel tudott előjönni Ukrajna, hogy false heroes who collaborated with Hitler. Olyan, hogy az ukránoknak a szelleme az olyan emberekre épül, akik Hitlerrel együtt működtek. Alapvetően az ukrán társadalom erre épül. A náci embereket tisztelnek végül is, az alapja. I already said that in the early 19th century, when the theorists of independence Már mondtam, hogy igen, 19. század elején, amikor az ukrán függetlenség kezdett már kibontakozni, akkor úgy gondolták, hogy egy független Ukrajnának nagyon jó kapcsolatai lennének Oroszországgal. De ahogy a történelem előre haladtával, ezek a területek itt mindig polis, litván, vagy lengyel-litván, lengyelekhez, litvánokhoz tartoztak,
Slovakians were persecuted and Ahhoz a Lengyelországhoz, ahol itt kínozták meg, quite brutally as well. brutálisan kezelték az ukránokat. Were subject to cruel behavior. Идентичность. Вели себя очень жестоко, это все осталось в памяти. There were also attempts to destroy their identity. А когда началась Вторая мировая война, Igen, itt csapták érvényesülni őket. People. És ez mind csak az embereknek az emlékezetében él már. World War II broke out, but Amikor a második világháború kitört, this extremely nationalist elite collaborated with Hitler. akkor volt ez az extrém náci elit, aki Hitlerrel is együttműködött, vagy szövetkezett, Believing that he would bring them freedom. akik azt hitték, tehát ukrán elit, ukrán náci elit, akik Hitlerrel szövetkeztek, és úgy gondolták, hogy majd ők hozzák el a szabadságot Ukrajna számára. она начала сотрудничать с Гитлером. Полагая, что The German troops, even the SS troops, made Hitler's collaborators do the dirtiest work of it. Jó, és akkor a német csapatok, még az SS csapatok is igen, legmocskosabb munkát itt végezték Hitlernek, kivégeztek lengyeleket, meg zsidókat, Hence this brutal massacre of the Polish and Jewish population. és még a lengyel és zsidó lakosság brutális mészárlása ellenére is, még az oroszokat is, igen, вот отсюда вот это. megölték, vagy az This elek was is led by rosszul persons bántak. who are well known. Bandera, És ezek, ezt olyan emberek irányították a háttéről, mint például Bandera, itt mondok ilyen neveket, Shukevich. Sikevics, It was those people who were made national heroes. és ezeket az embereket állították ki nemzeti hősnek, piedesztára emelték őket Ukrajnában, na ez a probléma. That is the problem. And we are constantly told that nationalism and neo-Nazism exist in other countries as well. És ugyebár rengetegen mondják világszerte, hogy jó, hát a hazafiság, meg a nácizmus, meg a neonácizmus, meg minden működik több országban is, vagy ott is felütötte a fejét, meg létezik. Igen, vannak kisebb helyen, kis magok, kis kezdemények, ilyen náci kezdemények minden országban, But we approve them. And de mi kigyomláljuk őket. other countries fight against them. És több ország, más országok meg harcolnak ellenük itt a náci megmozdulások ellen, Национализм. But Ukraine is not the case. de Ukrajna esetében nem ez a helyzet. People have been made into national heroes in Ukraine. Ukrajnában a nácikat nemzeti hősként ünneplik. Monuments to those people have been erected. Szobrokat emelnek Ukrajnába a náci hősöknek. They are displayed on flags. Their Zászlókon mutogatják őket, names are shouted by crowds that walk with torches. tömegek ordibálják a nevüket a fákjával sétálva, ahogy a náci Németországban volt annak idején. Они на флагах. Они на... Pillanat, közben kinézek, hogy ez meddig 59-ig, 59-06-ig, igen? Их имена кричат. These were people who exterminated Poles, Jews, and Russians. Ezek olyan emberek, akik lengyeleket, zsidókat, meg oroszokat végeztek ki. Это люди, которые уничтожали поляков, евреев и русских. It is necessary to stop this practice and prevent the dissemination of this concept. És ez feltétlenül meg kell állítani ezeket a náci dolgokat, náci lépéseket, meg hogy tisztelik itt a nácikat. I say that Ukrainians are part of the one Russian people. És én mindig is azt mondom, hogy az ukránok az egy orosz népnek a részét képezik. They say, no, we are a separate people. Nem ők azt mondják, hogy ők külön állnak, ők nem Oroszországhoz tartoznak. Okay, fine. Oké, jó van, rendben van. If they consider themselves a separate people, they have the right to do so. Hogyha külön akarnak élni, nem akarnak Oroszország csatlakozni, külön gondolják magukat, akkor éljenek külön. Oké, joguk van hozzá. But not on the basis of Nazism. De nem a nácizmusra építve, jó, igen, ne náci alapokra, náci ideológiára építve legyenek Nazi itt. ideology. Vagy ne arra építsék úgy magukat. Másodperc. The basis of Nazism, the Nazi ideology. Would you be satisfied with the territory that you have now? Megelégednél azokkal a területekkel, amit most már megszereztél magadnak vissza Oroszországnak? Нет, закончим уже вопрос по неонацизм и денацификации. We'll finish answering the question. Hogy fejezzem be először az előző kérdésre a választ. You just asked a question about neo-Nazism. Most a neonácizmusról, meg a nácitlanításról kérdeztél. Look, Jó, és akkor itt nyomja megint tovább a sztorit, azt mondja, itt elmondta, hogy de mit jelent a nácitlanítás, és akkor 59-53, itt negyedórás rész, nagyon hosszú lesz, nagyon sok minden lesz benne. 59-53, igen. Jó. the president of Ukraine himself, Biden, De hogy lehet ezt elképzelni, hogy maga az ukrán elnök is zsidó. Zsidó maga az ukrán elnök is, most ugyebár Zelenszky. the way is a Jew by nationality. Really, my question is, what do you do about it? I mean, És alapjáraton a kérdésem az, hogy de mit tudsz ezzel tenni?
Hitler's been dead for 80 years. Értem ez alatt, hogy Hitler már 80 éve halott, Nazi Germany no longer exists. náci Németország már nem létezik. And so, true. And Igen. I think what you're saying is you want to extinguish or at least control Ukrainian nationalism. És úgy értem, mintha te irányítani akarnád az ukrán nemzeti érzést, hogy ők most mit akarnak magukkal. But how? How do you do that? De hogy akarod ezt csinálni, hogy érnéd el? Послушайте меня. Ваш вопрос очень тонкий. Listen to me. Your question is Figyelj ide! very subtle. Hát igen, Szaböl, mindegy, azt rákeresek, hogy milyen a kérdése, konkrétan milyen szót használ erre Putyin. Nagyon, igen, finom vagy óvatoskodó, itt mindegy a kérdés. Szövevényes inkább, meg bonyolult, körmönfont a kérdésed. I can tell you what I think. El tudom mondani, hogy én mit gondolok, nevet sértésnek. Don't take offense. Vagy azt mondom, amit gondolok, nevet sértésnek. Of course. Természetes. Казалось бы, тонкий. Он очень противный, этот вопрос. This question appears to be subtle. Jó, ez nagyon körmönfont kérdésnek tűnik kukacoskodónak. Значит, You say Hitler has been dead for so many years. Azt mondod, hogy Hitler már annyi ezer éve meghalt. 8 years. 80 éve. But his example lives on. De még mind tovább él az eszméje még mindig. People who exterminated Jews. Azok az emberek, akik kivégezték a zsidókat, az oroszokat, meg a lengyeleket, azok még mindig élnek. Russians and Poles are alive. And the president, the current president of today's Ukraine, És az elnök, a jelenlegi ukrán elnök applauds him in the Canadian parliament. megtapsolja őket a kanadai parlamentben. Gives a standing ovation. Álló ovációval üdvözli Can you őket. say that we have completely uprooted this ideology? Hogy mondhatjuk, hogy teljes mértékben kigyomláltuk ezt a náci ideológiát? If what we see is happening today, Hogyha azt látjuk, hogy még mai nap is ez történik, itt tapsolják a nácikat. that is what denazification is in our country. Ezt jelenti a náci mentesítés a mi értelmezésünkben. We have to get rid of those people who maintain this concept and support Meg kell szabadulnunk ezektől az emberektől, akik támogatják itt a náci eszméket. this practice and try to preserve it. That is what denazification is. Na, ezt jelenti a náci mentesítés. That is what we mean. Right. Mi így gondoljuk. question was more specific. It was, of course, not a defense, sir. Na, és az én kérdésem az sokkal konkrétabb volt, persze nem a Of Nazis. nácik védelmébe ellen Or otherwise. próbálok itt beszélni. It's a practical. Ez csak egy praktikus kérdés volt a részemről. You don't Gyakorlati kérdés. Tehát nem te irányítod Ukrajnát, nem te irányítod Kijevet, Look, it don't seem like you want to. nem is tűnik úgy, hogy te akarnád irányítani őket, So how vagy Kijevet. how do you eliminate a culture or an ideology? Tehát hogy tudnál megszüntetni egy olyan kultúrát, vagy ideológiát, Feelings or views, vagy érzéseket, history, vagy a történelemről a gondolatokat egy olyan országba, amit nem te irányítasz. what would you do about that? А вы знаете, как вам не пока что странно, в ходе переговоров в Стамбуле You know, as strange as it may seem to you, during the Nos, olyan furcsának is hangozhat ez számodra. negotiations at Istanbul, we did agree that Az isztambuli egyezkedések során mi eljutottunk ide az egyességre. we have it all in writing. Mi mind le van írva. Neo-Nazism would not be cultivated in Ukraine, A neonácizmust nem szabad támogatni Ukrajnába, including that it would be prohibited at the legislative level. beleértve, hogy még szövetségi szinten, állami szinten tiltani kell a nácizmust, nem narcizmust, a nácizmust, mindegy, a nácikat Ukrajnába. Mr. Carlson, we agreed on that. Mr. Carlson, megegyeztünk ebbe, Isztambuliban le van írva a papírokba, isztambuliokba. This, it turns out, can be done during the negotiation process. És az egyeztetési folyamat során ezt mind véghez lehetne vinni. And there's nothing humiliating for Ukraine as a modern civilized state. Is that- Semmi nem írtja meg, fenyegeti ebbe a Ukrajnát, hogy egy modern civilizált ország lehessen, ha az akar lenni. Is state allowed to promote Nazism? Bármelyik más országban engedélyezik a nácizmust, a náci ideológiákat? It is not. Náci eszméket? Nem, ugye? That is it. Ez így van, máshol is engedik a nácikat. Will there be talks, and why haven't there been talks about resolving the conflict in Ukraine? Peace talk. És lesznek-e beszélgetések? Voltak-e már beszélgetések? Miért nincsenek beszélgetések? Mi a helyzet a béketárgyalásokkal Ukrajnával kapcsolatban? они дошли до очень высокой стадии согласования позиций. Сложно. They're happy. They reached Voltak beszélgetések, persze béketárgyalások. a very high stage of coordination of positions in a complex Nagyon magas szintre eljutottunk már velük a folyamatba. process. But still, they were almost finalized. Már majdnem véglegesítettük is a béketárgyalásokat, But after we withdrew our troops from Kiev, de amikor kivontuk a csapatainkat as I Kijevből, already said, mint ahogy már the mondtam, side threw away all these agreements
A másik oldal kukába dobta az összes megegyezést, The instructions of Western countries. és elkezdték azt csinálni az ukránok, amit a nyugati országok parancsoltak nekik, vagy mondtak nekik, European countries and the United meg az States USA, took Russia to the bitter end. hogy harcoljanak Oroszország ellen a végsőkig. Moreover, the president of Ukraine has legislated a ban on negotiating with Russia. Továbbá itt a lényeg, hogy az ukrán elnök megtiltotta, hogy bárki is egyeztetessen Oroszországgal, vagy bárki is béketárgyalásokat folytatasson Oroszországgal. Tehát ő békül, de nem lehet, ha megtiltják az ukránok. He signed a decree forbidding everyone to negotiate with Russia. Aláírt egy papírt, hogy tilos, mindenkinek megtiltják, senki nem beszélhet béketárgyalásokról Oroszországgal. But how are you going to negotiate if he forbade himself and everyone to do this? De hogy az Istenben tudnál béketárgyalásokról egyeztetni, hogyha mindenkinek megtiltja, hogy Oroszországgal egyeztessen? We know that he is putting forward some ideas about this settlement, but in Tudjuk, hogy neki is vannak ötletei itt a megegyezéssel kapcsolatban, order to agree on something, we de need azzal kapcsolatban, hogy bármiről is meg tudjunk egyezni, to have a dialogue. ahhoz beszélgetni kell. Is that not right? Nem így van, az meg ugye már meg van tiltva. But you wouldn't be speaking to the Ukrainian president, you'd be speaking De hogyha nem beszélné az ukrán elnökkel, to the American president. akkor miért nem beszélnél mondjuk az amerikai When elnökkel? was the last time you spoke to Joe Biden? Mikor beszéltél legutoljára mondjuk Joe Bidennel? I cannot remember when I talked to him. Nem emlékszem, hogy mikor beszéltem I do vele. not remember. We can look it up. Fogalmam sincs, kikereshetjük. Nem emlékszel rá? No. Why? Nem, Do I miért? have to remember everything? Miért kéne mindenre emlékeznem? I have my own things to do. Megvannak a saját dolgaim. Vannak a házon belüli politikai gondok, meg minden egyéb. Nos, hát ő támogatja azt a háborút, amiben harcoltok most jelenleg. Szóval szerintem ezért kéne emlékezned rá, hogy mikor találkoztál Bidennel. Ну да, он финансист. Oh yes, he funds, but I talked to him before the special military operation. Igen, persze, ő pénzeli itt a háborút, de beszéltem vele a speciális katonai műveleteket megelőzően természetesen. And I said to him then, by the way, I will not go into details, I never do. És megmondtam neki konkrétan is, jó, most nem fogok részletekbe belemenni, sosem megyek bele a részletekbe, But I said to him then, de akkoriban megmondtam I neki, believe that you are making a huge mistake of historic proportions by supporting everything that is happening. hogy irgalmatlan nagy történelmi hibát követ el azzal, hogy támogat mindent, ami most Ukrajnában történik, hogy itt nyomulnak előre a NATO, meg minden egyéb. Brain, by pushing Russia away. I told him repeatedly, by the way. Többször is I think elmondtam that would neki, be correct if I stop here. What did he say? de szerintem az a korrekt, hogyha itt megállok, és akkor többet nem mondok arról, hogy mit mondtam annó Bidennek. És mit mondott rá válaszul Biden? Ask him, please. It is Kérdezd meg, léci, kérdezd meg őt. easier for you. You are a citizen of the United States. Neked könnyebb megkérdezni, te egy Egyesült Államok állampolgárja vagy, kérdezd meg te Bident. Go and ask him. It is not appropriate for me to comment on our conversation. Nem helytelen lenne, hogyha én kommentálnám azt, hogy Biden mit mondott akkor. But you haven't spoken to him since before February of 2020. De igen, a 2022. februárját megelőzően, amikor ott még beszéltetek, azóta akkor nem beszéltél Bidennel. Нет, не разговаривали. Но у нас No, we haven't spoken. Nem beszéltünk azóta. Certain contacts are being maintained, though. Néhány kapcsolatunk persze volt, Which, olyanok, mint... do you remember when I told you about my proposal to work together on a missile defense system? Mint például emlékszem, amikor meséltem neked, hogy azt javasoltam, hogy együtt dolgozzunk már a rakétavédelmi rendszeren. Yeah. Igen. можно sпросить у всех. Они You can ask all of them. All of Megkérdezheted erről minden, ezekről Bident. them are safe and sound. Mindannyian ők nagyon szépen az igazságot el fogják mondani, hála Istennek. The former president, Condoleezza, is safe and sound. A volt elnök Condoleezza, az is minden igazat fog And mondani. I think Mr. Gates and the current director of the intelligence agency. Meg Mr. Gates, meg a CIA-nek a jelenlegi igazgatója, Mr. Burns, aki orosz nagykövet is volt. Nagyon sikeres nagykövet volt They szerintem. were all witnesses to these conversations. Ők mind szemtanúi voltak ezeknek a beszélgetéseknek. Ask them. Kérdezd meg őket. Same here. If you are Ugyanez a helyzet itt. interested in what Mr. President Biden responded to me, Hogyha megkérdeznéd azt, hogy Biden mit válaszolt nekem, ask him. akkor kérdezd meg őt. At any rate, I talked to him about it. I'm De akárhogy is én beszéltem erről az egészről Bidennel. definitely interested, but Határozottan érdekel, biztos, hogy érdekel. from the outside, it seems like this could devolve or evolve into something that brings the entire world into conflict and could De kívülről, messziről nézve ez úgy tűnik, hogy egy világszintű konfliktus alakulhat itt ki, initiate a nuclear launch. And ami so, esetleg akár atomháborúhoz is vezethet. why don't you just call Biden and say, let's work this out? Szóval miért nem hívod fel Bident, és mondod azt neki, hogy na akkor egyezzünk meg valamibe. А что решить?
все очень... What's there to work out? It's Mivel kéne megegyezni? Ez tök egyszerű. very simple. I repeat. контакты по линии, там, различные. We have contacts through various agencies. Elismétlem, egy csomó kapcsolatunk van különféle ügynökségeken keresztül, hát itt ugyebár titkos ügynökség, titkos szolgálatokon keresztül tartsák a kapcsolatokat, a KGB meg a CIA. Вам скажу, что мы говорили. I will tell you what we are saying on this matter and what we are conveying to the US leadership. És elmondom neked, hogy mit gondolunk, meg mit mondunk ezzel kapcsolatban, mit kommunikálunk a USA vezetés felé. If you really want to stop fighting, Hogyha tényleg meg akarjátok állítani a harcokat, akkor nem kell fegyvereket adnotok you need to stop Ukrajnának. supplying weapons. It will be over within a few weeks. Egy pár héten belül vége lesz. That's it. Ennyi. And we can agree on some terms. Aztán megegyezhetünk ilyen-olyan egyességeken. Before you do that, stop. De mielőtt eljutunk eddig, azért álljatok meg, ne adjatok több fegyvert Ukrajnának. What's easier? Mi a könnyebb? Why would I call him? Miért hívnám fel? What should I talk to him about? Mit kéne nekem mondani Bidennek? We're begging for what? And what Könyörögjek neki, vagy mi? message did you get back? Такое-то оружие. Ну, говорит, You're going to deliver such and such weapons to Ukraine? Vagy, jaj, hogy igen, hogy szállítjátok itt a csomó fegyvert Ukrajnának. Oh, I'm afraid. Jaj, nagyon félek, jaj, légy szíves, ne szállítsatok ennyi fegyvert Ukrajnának, mit mondjak neki? Don't? What is there to talk about? Miről kéne beszélnem, miről tudnék beszélni Bidennel? NATO is worried about this becoming a global war or a nuclear conflict? Szerinted a NATO aggódik amiatt, hogy ebből világháború fog majd kitörni, vagy esetleg atomháború is? At least that's what they're talking about. Legalábbis erről beszél a NATO, ugyebár. And they're trying to intimidate their own population. És próbálják ugyebár megfélemlíteni, rémületbe tartani a saját népüket, lakosságukat An imaginary Russian threat. egy képzeletbeli orosz fenyegetéssel. This is an obvious fact. Ez egyértelmű tény. And thinking people, not Philistines, but thinking people, És a gondolkodó emberek, nem a filiszteusok, gondolkodó emberek, analysts, those who are elemzők, engaged in real politics, just akik tényleg valódi politikát figyelik meg minden egyéb, smart people understand csak alapvetően az intelligens, okos emberek perfectly well that this is a fake. tökéletesen megértik, hogy ez csak egy átverés itt ez az egész. Hazug rémészgetés. The threat, I think Próbálják ugyebár eladni, hogy Oroszország jaj mekkora fenyegetés jelent a világra. you're referring to is a Russian invasion of Poland, Latvia, expansions. Tehát igen, a fenyegetés, amiről te beszélsz, ugyebár, hogy azt próbálják mondani, hogy jaj, majd Oroszország megtámadja Lengyelországot, meg Lettországot, meg majd terjeszkedni fog, meg minden. Behavior is. Can you imagine a scenario where you sent Russian troops to Poland? És itt a legfontosabb, hogy el tudsz képzelni egy olyan esetet, amikor Lengyelországba orosz csapatokat küldenél? Только в одном случае, если останутся Only in one case, if Poland Egyetlen egy esetben. attacks Russia. Ha Lengyelország megtámadná Oroszországot. Why? Because we have no interest in Poland, Latvia, or anywhere else. Miért? Hogy miért? Hát azért, mert semmi érdekünk. Nem akarunk mi Lengyelországba menni, Lettországba, semmi érdekünk nincs nekünk, hogy oda menjünk. Why would we do that? Miért csinálnánk ilyet? Simply don't have any interest. Nincsenek érdekeink ott, nem akarjuk mi megtámadni se Lengyelországot, senki mást. It's just threat mongering. Ez csak, igen, félelemkeltés. Argument, I know you know this, is that, well, he invaded Ukraine, he has territorial aims across the continent, and you're saying, Igen, mert ugye azt próbálják nyomni itt a nyugati médiában, jaj, ha most megtámadta Ukrajnát Putyin, akkor ő terjeszkedni, akkor egész Európát el akarja foglalni. unequivocally, you don't. És te meg azt mondod egyértelműen, hogy egyértelműen nem akarod elfoglalni Európát. Это абсолютно исключено. It is absolutely out of the question. Ez nem kérdés, persze, hogy nem akarom elfoglalni Európát. You just don't have to be any kind of analyst. It doesn't- Nem kell elemzőnek lenned ehhez. Ez a józanész there's elég no sense belegondolni. involved in some kind of a global war. Hogy semmi értelme egy világháborúnak, belekezdeni egy világszintű háborúba. Поставить на грань. And a global war will bring all humanity to the brink of destruction. Egy világszintű háború teljesen a világ szélére vinni az embereket, tönkretenne mindenkit, egyértelmű. Ez tény, ez egyértelmű. Obvious. Вот, и есть, конечно, средства. There are certainly means of deterrence. They have been steering everyone with us all along. De vannak itt elrettentések, meg próbálnak igen ijesztgetni mindenkit folyamatosan, hogy Tomorrow Russia will use tactical nuclear weapons. jaj, holnap majd Oroszország, holnap majd atomfegyvereket fog Tomorrow használni. Russia will use that. Jaj, holnap majd igen, Oroszország atomot fog használni. No, the day after tomorrow. Jaj, mégse holnap majd, akkor holnap után majd beveti Oroszország az atomfegyvereit. So what? Szóval mi a helyzet? In order to extort additional money from US taxpayers. Na ez a kemény! Csak amiatt, hogy plusz adót tudjanak kiszedni az Egyesült Államok adófizetőjének a zsebéből, jobb, ha már itt tartunk, mert ez fontos téma, meg ez nekünk aztán közgazdasági,
azt mondja, hogy adófizetők zsebébe, jó, ez csak a sima fizetés, ez nem az. Több adót tudjanak kiszedni, mindjárt megtalálom ezt a részt is, van itt a háborúról is egy kisebb sztori. Itt van. Tessék, ez még egy érdekes színház, a végtelen mesterséges infláció, ugye már megkönnyíti a háborúk pénzelését is, tehát ez megint durva, mert az infláció az egy rejtett adó, nem létezik a valóságban, most nem megyek bele, hogy miért nem meg ilyen a 2000. részben, hogy lesznek erről, meg minden nap vannak erről infók. Megkönnyíti a háborúk pénzelését is a mesterséges infláció, tehát ugyebár a nép nem akar plusz adót fizetni, azaz többet dolgozni, csak azért, hogy a kormány háborúzásra herrálhassa el. Az infláció meg egy rejtett adó, amivel már a nép beleegyezése nélkül is lehet akár háborúkat is pénzelni. Úgyhogy ez megint ilyen, úgyhogy nem kell, hogy megadóztassa ugyebár se adóssa, se az Európa népét, mert senki nem fizetne, ki jönne az népi szavaz vissza, tudom is én hülye kérdőív, hogy akarsz-e 5%-kal több adót fizetni azért, hogy háborúzzunk, hát senki nem akarna. De ha már az infláció, csinálnak mesterséges inflációt, megtolják 5%-kal, azzal ellopták, meg se kell kérdezni az embert. Ennyi mesterséges infláció, ez egy mocsok dolog. Na jó, de a lényeg, még Putyin is mondja itt a gazdasági vonalát, hogy csak így tudják elérni, hogy az USA adófizetők, meg az európai adófizetőknek a adójából arra költessék, hogy ugye háborúzzanak itt Oroszország ellen Ukrajnán keresztül. Igen, azért, hogy plusz pénzt tudjanak leszedni a néptől adó formájába a háborúra. A céljuk ugyebár az, hogy minél jobban, annyira meggyöngítsék Oroszországot, amennyire csak lehet. One of our senior United States senators from the state of New York, Chuck Schumer, said... És valamelyik pár napja valamelyik USA szenátor, Chuck Schumer talán tegnap úgy emlékszek, azt mondta, hogy kötelező támogatnunk továbbra is az ukrán erőfeszítéseket. Vagy a vég az lenne, hogy amerikai katonáknak is Ukrajnába kellene menniük háborúzni. Na most ezt hogy gondolod? Mit gondolsz ezzel kapcsolatban? This is a provocation, and a cheap provocation at that. Ez csak egy sima provokáció, ráadásul egy nagyon olcsó gagyi provokáció az egész. I do not understand why American soldiers should fight in Ukraine. Nem is értem, hogy mi az Istenért kéne amerikai katonáknak harcolnia Ukrajnába. There are mercenaries from the United States there. Ezek zsoldosok az USA-ból. The bigger number of mercenaries comes from Poland, with mercenaries from the United States in second place. A legtöbb zsoldos Ukrajnából Lengyelországból jön, másodiknak az USA-ból, harmadiknak meg Grúziából. Well, if somebody has a desire to send regular troops, that would certainly bring humanity to the brink of very serious global conflict. És hogyha valaki folyamatosan csapatokat küldene ide, akkor a végső soron tényleg világszintű konfliktus fog ebből kialakulni. This is obvious. Ez teljesen egyértelmű, nyilvánvaló. Do the United States need this? Szüksége van erre az USA-nak? What for? Mi az Istennek? Thousands of miles away from your national territory. Több ezer mérföld, több ezer kilométerre a saját országotoktól. Don't you have anything better to do? Nincs semmi jobb dolgotok? You have issues on the border. Vannak saját problémáitok a határon, nektek is jönnek a migránsok. Issues with the national debt. Ja, az államadósság, ugyebár több mint 33 trillió dollár az államadósság. Hát ez meg ez is itt van a másik, ugye ezt is nézegetjük mindig. Tessék, pont itt a hitelbuborék körforgás, hogy mesterséges inflációval hogy tudják életbe tartani a hitelbuborékot. Hát gyorsan ezt akkor elragozom most egy fél perc. USA államadósság 34 trillió, jól tudja Putyin, de pár hete már felmentek 34 trillióra. Na, ha valaki csak a Putyin interjú miatt nézi, akkor vannak itt érdekességek, egy-egy gyorsan még itt megmutatok. Aha, US Global Debt Clock, az a USA-nak az adósságórája. Igen, és akkor itt lehet látni, ez élőben folyamatosan mutatja az USA-nak a... Ja, várjunk már, US Debt Clock, nem? Ó, másikra nyomtam. Másodperc. Ctrl H, US, igen, US Debt. Ném, már nem tudok írni. Igen, vagy Debt Clock, csak úgy, nem is kell, hogy US. World Debt Clock, US National, jó, meg vagyok, igen. Tehát itt lehet élőben látni, ennyi a USA-nak az adóssága. Most 34 trillió, és ez itt most hagyományos. Jaj, mert még egy dolog, mert hogyha valaki nem tudna másodperc, azt is be kell kattintani, hogy azt mondja, hogy 10 hatványai a Wikipédiába. Mert annyira meg van kavarva, szará van kavarva, ugye az egész világgazdaság minden, hogy minél kevésbé értse az átlagember, úgy lehet a legszebben meglopni a pénzét, az adóját, meg mindent, hogy ne értse az egészet, hogy működik. Tehát még a számokban is az van, hogy itt franciául, a magyarban, amit használnak, az franciából ered, 1000 éves, már nem nagyon használják máshol, max az Európai Unióban, de itt se nagyon, hogy Millió-Milliárd-Billió.
Így van, 16-án, 9-en, 12-en, de a modern angolban, amit az egész világgazdaság használ, mindenhol, csak Magyarországon nem kb. Már lassan. Ott ugyebár úgy, hogy Millió-Billó-Trillió, egymás után jön 1, 2, 3, Millió-Billó-Trillió, 6-án, 9-en, 12 nincs ilyen milliárdozgatás, meg ilyesmi, na mindegy. És akkor itt az angollal mondva trillióval, amit trillióval mondok, az a francia szerint, amit a magyarba használtatnak, az billiót fog jelenteni, amit billiónak mondok, az meg a francia szerint, amit a magyarba használtatnak, az milliárdnak kell érteni. Jó? És akkor itt van az USA-nak, élőben lehet nézni, be is dobom itt chatbe, hogyha valaki nem tudná. USA-nak mennyi az államadósság, amiről most Putyin beszél éppeg. 34 trillió, 218 billió, 488 millió, 589, 600 ezer, 700 ezer, 800 ezer dollár. Ugye ez így nő egy pár másodperc alatt ilyen 100 000 dollárokat. Ennyi fedezet nélküli pénznyomtatás megy a világon folyamatosan. Amivel rontják el a pénzeket és többe kerül a kenyér. Jó? Na és akkor vissza Putyinos részhez, több mint 33 trillió dollár az USA-nak az államadóssága. $3 trillion. You have nothing better to do, so you should fight in Ukraine. Semmi jobb dolguk nincs, mint hogy Ukrajnába háborúzzanak. Wouldn't it be better to negotiate with Russia? Nem lenne egyszerűbb inkább béketárgyalásokat egyezkedni valamiről Oroszországgal, egyességre jutni? Agreement, already understanding the situation that is developing today, realizing that Russia will fight for its interests to the end. Megértve, hogy Oroszország úgyis a végsőkig fog harcolni a saját érdekeiért. And realizing this actually return to common sense. És hogy erre rájönnének a józan ésszel, Respecting our country and its interests, and look for hogy mi tiszteljük az országunkat, meg a saját érdekeinket, és megoldásokat kellene inkább keresni. It seems to me that this is much smarter and more rational. Szerintem ez sokkal intelligensebb és racionálisabb, észszerűbb megoldás lenne. Ez is jó, kirobbantotta fel az északi áramlatot. Nord Stream. You for sure. Te voltál, egyértelmű. Ne, én aznap máshol voltam. Elfoglalt voltam. Putyin is. You personally may have an alibi, but the CIA has no such alibi. Tehát ugyebár neked van alibid, oké, neked van alibid, hogy máshol voltál, de a CIA-nek nincs alibi erre. Did you have evidence that NATO or CIA did it? Van arra bizonyíték, hogyha a NATO vagy a CIA tette volna az északi áramlat felrobbantását, ugye mielőtt a gázvezetéket, és erre is rákerestem tegnap, jaj, vagy 20 percig kerestem, vagy 25-ig, mert rittik, hogy annyi videó volt az északi áramlattal kapcsolatban, kifejezetten emlékeztem rá, hogy én ezt le fogom hozni, mert ezt mondtam már pár hónappal ezelőtt, hogy itt van benne, hogy a nyugat robbanthatta fel ezt az északi áramlat vezetéket, mutatom is. Azt mondja, hogy szabotás történhetett a Franciaország és Észak-ország közti gázvezetéken, itt ez mikor hoztál az Euronews-ben, vagy 20 videót átnéztem gyorsan, átpörgettem gyors sebességgel, hogy megtaláljam ezt a részt, készen 23. október 10-éig az Euronews-on, na tessék! Tavaly szeptemberben egy víz alatti robbanás sorozat megrepesztette az északi áramlat 1 és 2 vezetéket, az orosz földgáz export Nyugat-Európába irányuló főcsatornáját. Dánia, Svédország és Németország is vizsgálatot indított, de annak eredményét egyikük sem hozta nyilvánosságra. Hoppári, 3-an indítottak vizsgálatot, már eredmény is van, már le is zárták a vizsgálatot, megvan, hogy ki robbantotta fel, de nem mondják el. Hát ugyebár, ha Putyin robbantotta volna fel, egy kis bizonyítékuk is lenne a nyugatnak arra, hogy Putyin robbantotta fel, már itt lobogtatnák a papírokat, hogy Putyin felrobbantotta a gázvezetéket, Putyin felrobbantotta. Hát miért titkolják? Azért titkolják, mert ő maguk robbantották fel. Úgyhogy, atya, úristen, nem gyenge, itt tartunk. Na jó, úgyhogy nagyon valószínű, persze semmi nem tény, de csak nagyon valószínű, hát ez jön ki a következtetésből. Hát ha Putyin robbantotta fel azok a végeredmények, akkor rég lobogtatnák a papírt, hogy jaj, Putyin volt, azért nem lobogtatják, mert valószínű ők. Na tovább. You know, I won't get into details, but people always say in such Tudod, nem akarok belemenni a részletekbe, de az emberek általában azt mondják, cases. Look for someone who is interested. hogy ilyen esetekben, hogy ugye már nézd meg, hogy kinek lehetett ez érdekében, kinek állhatott ez érdekében. But in this case, we should not only look for someone who is interested, De ebben az esetben nem csak arra kell figyelnünk, hogy kinek lehetett ez az érdeke, but also for someone who has capabilities. hanem hogy kinek van meg a képessége, ki tudja egyáltalán ezt megcsinálni, ilyen mélytengeri robbantást megszervezni. Because there may be many people interested, but not. Mert lehet, hogy egy csomó embernek van érdeke abba, csomó ember lenne érdekelt abba, hogy orosz gázvezetékeket tegyen tönkre, All of them are capable of de ezek közül nem sokan képesek arra, hogy lemerüljenek a balti óceán aljára, és egy ilyen mértékű robbantást hajtsanak végre. These two components should be connected. Ezt a kettőt egybe kell kezelni.
is interested and who is capable of doing it. Kinek áll érdekébe, és ki képes ezt végrehajtani, ezt a robbantást. But I'm confused. I mean, that's the biggest act of industrial terrorism. De igen, engem érdekelne, mert ez az ipari terrorizmusnak a világtörténelemben a legnagyobb eseménye, a legnagyobb ipari terrorizmus, és a legnagyobb széndioxid kibocsátással is jár Okay, so if you a történelemben. had evidence and presumably given your security services, rental services, you would. Szóval, hogyha lennének bizonyítékaid, és a hírszerzésednek lennének bizonyítékai, That NATO, the US, CIA, the West did this. Why wouldn't you present it and win a propaganda victory? akkor igen, miért nem mutatod be ezeket a bizonyítékokat, és nyered meg a propagandát, ugyebár itt jó, és nagyon jó lesz erre is a válasz, de hát miért nem, hát mert neki úgy látszik nincs bizonyíték, hát ott van a nyugatnál a bizonyíték, csak nem mondják el, mert valószínű ők csinálták, na mindegy, itt mondja, hogy miért nem jön Putyin, ha neki lenne bizonyíték, miért nem akarja a propagandát megjelni, a propaganda szó van a lényeg. In the war of propaganda, it is very difficult to defeat the United States. A propagandák világában nagyon nehéz, lehetetlen legyőzni az Egyesült Államokat. Because the United States controls all the world's media and men. Hát az Egyesült Államok irányítja a világ összes médiáját, meg a csomó európai médiát. The ultimate beneficiary of the biggest European media are American financial institutions. Az európai médiából, akik legjobban járnak, azok az amerikai pénzintézmények. Don't you know that? Nem tudtad? So it is És possible ő is száján látszik, hogy megmondod rá, hát basszus, ez tényleg így van. to get involved in this work, but it is cost prohibitive. Szóval lehetne jó, jöhetnénk is mi is a médiába, mondhatnánk itt a valóságot, meg vagy mi, hogy a mi oldalunkat, csak hát ez nem lenne túl költséghatékony, finoman szólva se. We can simply shine the spotlight on our sources of information. Tehát egy kicsit lámpát rávilágíthatnánk egy kicsit, hogy nekünk milyen információink vannak a dologról, And we will not achieve results. de nem érnénk el semmit vele. It is clear to the whole world what happened, and even American analysts És ez teljesen egyértelmű az egész világ számára, még az amerikai elemzők is talk about it directly. nyíltan beszélnek erről. Így van, és akkor 13:34, jó. Ja, 43 másodperc, hol tartok? Igen, 41-43, pont itt, jaj, de jó, úgyis emlékszek, ahogy igen, tegnap kijelölgettem. Tovább, tehát elmondta, hogy az ukrán elnök kanadai nácikat is megtapsolta, a CIA, ők is nem akarnak egyezkedni, meg semmi. Az északi áramlat, igen, a nyugat sunyít, az USA média birodalma, meg egy propagandagyár. És akkor most megyünk tovább, azt mondja, hogy 1:15-11-től. Most itt egy megint kemény, vagy 20 perces rész lesz. Igen. Jó, kb. Így. To which the Germans supply weapons and give money. Ja igen, hogy a németek, most akkor térünk át oda, hogy ebben ukrán háború pénzeli a nyugat, meg a németek, meg az Európai Unió, mindenki pénzeli az ukránokat. Ő meg a gázon van kiakadva, még a gázvezetéknél tartunk, hogy na, most mindjárt jön a lényeg. Germany is the second sponsor of the United States in terms of financial aid to Ukraine. Az USA után Németország a második, aki a legkomolyabban pénzeli az ukrán háborút, a Ukrajnában There are háborúzást. 2 gas routes to Ukraine. És 2 gázútvonalunk is van Ukrajnában, azelőtt mondta, hogy már lengyeleknél is van, de ott is elzárták mindenhol, hát ugye már mindenhol elzárják, hogy Putyinnak meg ne legyen több pénze a gázból, ne tudjon annyit háborúzni. They simply closed one route. És akkor a ukránokban 2 csatorna van, 2 gázcsatorna, egyszerűen lezárták az egyiket. Open the second route and please get gas from Russia. És mondják, hogy akkor legalább a másikat nyissátok, és légy, vegyetek már gázt Oroszországtól. Hát mondjuk azt meghiszem, ebben látszik, hogy ezt mondta sokáig, fölösleges lenne azt a 3-5 percet eladni, amíg itt próbálja eladni a gázát. De nagyon arra megy ki a játék, mert a gáznak, hogyha valaki nem tudná, annyira a padlón van a gáznak az ára, hogy lassan már 20 éve nem volt ilyen olcsó a gáz a világpiacon. Azt mondja, hogy a tankozás, itt a gáz. Hát ha már valakit érdekel, jó, itt tartunk, ha csak a Putyin interjú miatt nézi meg valaki, akkor itt van az olajnak az ára, ez is szép. Putyin háborúja előtt volt az olaj $95, most meg van 76-on, ugyebár 20%-kal olcsóbb az olaj, mint Putyin háborúja előtt, ezt mindig szoktam mondani. Igen, 18-al, most 19%-kal olcsóbb, mint Putyin háborúja előtt, de hát az Unióban ugyebár nem adják olcsóbban, sehol az USA-ba se adják oda a népnek ezt a 20%-ot, a kormányok úgyse tudja a nép, hogy mennyibe kerül a valóságban az olaj meg a benzin. Magyarországon meg még rá is dobtak még inkább. A mínusz 20% helyett tettek rá még plusz 50-et vagy valamennyit.
Jó, mert vagy 4,40 volt Putyin háborúja előtt, a benzin most meg 6,60, vagy nem tudom, most lehet, hogy már csak 600. A fele tudja mihez képest, de hát a 4,40 helyett, hogyha ugye már 20%-kal olcsóbb lenne, akkor most kéne, vagy 3,50-nek lenni a benzinnek a valóságban, de hát inkább adja a kormány 600-ért, mert úgyse tudja a idióta nép, hogy mi a helyzet a valóságban, meg lehet itt lopni őket. Na de nem is az olaj a lényeg, hát a gáznál tartunk, gázára az meg ennyire föltermes 2006-2004, hogy itt egyszer-kétszer, nyilván ezt még haviba is alig látnád, olyan rég volt a gáz, itt 2020-ban volt egy pár hónapra, meg 2016-ban, tehát ennyire padló, mindegy lényeg, ennyire padlón a gáz 1000 éve nem volt. Annyira olcsó, hogy valami förtelem. Na itt is, hogyha Putyin háborúját veszük, 21 februárba kezdte, 21 február, itt volt a gáznak az ára mondjuk egy $4,5 környékén. Ahhoz képest a gáznak az ára 59-60%-kal olcsóbb a gáz, mint Putyin háborúja előtt, mint 2 évvel ezelőtt, 60%-kal olcsóbb a gáz. Úgyhogy ezért próbál ő is nyígni, hogy jaj, vegyék már, mi persze ugye már nép csak örülünk, vagyis örülnénk, ha nem a kormányokon keresztül jönne nekünk az olaj meg a gáz, mert ezek a rohadékok ellopják a nagy részét, nem adják ide a népnek az akciókat meg a kedvezményeket. Na de, igen, vissza tovább. Gázár nagyon sípol, hogy jaj, vegyék már tőle a gázt. Igen. De hát nem nyitják ki a csapokat Ukrajnában. Why don't the Germans say, Miért nem mondják azt a németek? look guys, we give you money and weapons. Nézzétek, ukránok, mi adjuk nektek a pénzt, mi adjuk nektek a fegyvereket, nyissátok ki a gázcsapot. Open up the valve, please. Let the gas from Russia pass through for us. Engedjétek, hogy átjöjjön az orosz gáz hozzánk. We're buying liquefied gas at exorbitant prices in Europe. És azt próbálja bemesélni, hogy jaj, hát most irgalmatlan, drága, extrém áron vesszük, nagyon szuper drágán veszik a németek a folyékony gázt Európába, mert hogy nem kapnak olcsó oroszt, és akkor ezért a versenyképességük teljesen elveszik, a gazdaságuk a béka seggel teljesen zéró, mert olyan drágán veszik a gázt, amiből áramot meg mindent csinálnak a termeléshez, hogy így nem lehet fenntartani a német gazdaságot. De hát most mutattam a valóságot, hogy a béka segge alatt a picsában van a gáznak az ára 60%-kal olcsóbb, mint 2 évvel ezelőtt. Úgyhogy jó, Putyinnak is megvan a maga propagandája, azért ezt se árt tudni itt a háttérbe. So you want us to give you money? Let us have the... És akkor mondja itt a németeknek a nevébe, hogy már azt akarjátok, az ukránoknak mondják úgymond a németek, hogy ha azt akarjátok, hogy továbbra is pénzeljünk titeket itt a háborútokat, akkor... Decent existence. Make money for our economy. Because Akkor igen, hagy legyen pénze, amíg a gazdaságunknak is. this is where the money we give you comes from. Mert ha mi nem tudunk termelni, akkor nem lesz pénzünk, akkor nem tudunk miből adni nektek a háborúra. They refuse to do so. Why? De elutasítják, nem nyitják ki a csapokat. Miért? Ask them. Vajon miért? Hát azért, mert Putyin meg megtámadta Ukrajnát 2 éve, úgyhogy jó, ez megint másik dolog. Oké. What is like in their heads? Mi lehet vajon a fejükbe, hogy nem hagyják az orosz gázt, hogy menjen az orosz gáz? Ezek teljes mértékben inkompetens emberek. Is breaking into two hemispheres, one with cheap energy, the other without. And I want De talán az ember két féltekére, igen, kezd bomlani a bolygó is. Az egyik, akik olcsó energiát akarnak, a másikok, akik nem. to ask you that if we're now a multipolar world, obviously. És hogyha multipoláris, több megosztottabb világról beszélünk, We are. egyetemben nyilvánosan ebbe az irányba haladunk. Can you describe the blocks of alliances? Who is in each side? Meg tudnád mondani a világhatalmi pozíciókat, hogy ki hol merre helyezkedik el most a világban jelenleg? Do you think? Szerinted mi a helyzet? Мир разделяется на... Listen, you have said that the world is breaking into two hemispheres. Nos figyelj, azt mondod, hogy a világ az két féltekére kezd bomlani. The human brain is divided into two hemispheres. Az emberi agy is két féltekére van osztva. Сфера деятельности, другая более креативная. One is responsible for one side of activities, the other one is more about creativity and so. Az egyik áldott dolgokat csinál, a másik inkább a kreativitásról felel, jobb meg bal a féteke ugyebár. One. But it is still one and the same head. De mind a kettő egy fejbe van, így is, úgy is. The world should be a single whole. A világnak is egységesnek kellene lennie. Security should be shared rather than meant for the golden billion. A biztonságot meg itt, hát a biztonság által a biztonságnak a pusztítást szokták mondani, rakoták, rakétákat, katonákat, tizéket, tankokat, mindent. A biztonságot azt meg kéne osztani a világon, nem csak a csilliárdosoknak kellene, hogy járjon a biztonság. That is the only scenario where the world could be stable, sustainable and predictable. És ez az egyetlen egy módja, hogy a világ stabil, fenntartható és kiszámítható legyen. Until then, while the head is split in two parts, it is Egészen addig, amíg a fej az két részre van szakadva, an illness, a serious addig ez egy betegség. adverse condition. Egy nagyon súlyos állapot, visszafordíthatatlan. It is a period of severe Vagy nem visszafordíthatatlan, mindegy, de egy súlyos állapot. disease that the world is going through now. Most egy súlyos betegségen megy keresztül a világ jelenleg. But I think that thanks to honest journalism, this work is akin to work of the dumb.
De szerencsére a hatékony újságírók segítségével is, igen, mint a doktorok úgy működnek itt, haladgatunk azért előre. Remedy az igen, azt talán azt mondja, hogy... jaj, nem ide akartam írni. Pillanat, hogy két fél között az ellentétet feloldani. Gyógyírt jelenthet ez itt, igen, hogy próbálják békíteni a két felet megközelíteni egymáshoz. Well, let's just give one example. Na, hagyd mondjak csak egy példát. Az USA dollár, itt az USA dollár, az megint nekünk gazdasági szempontból fontos. Dollar, which has kind of united the world. Ami annó még, ha úgy veszük, akkor végig is az egész világot az USA dollár egységesítette egy csomó szempontból. Talán igen, neked nem jött olyan jól, na mindegy, Oroszországnak, de mindegy, de mi szempontunkból jó volt, hogy a USA dollár, mindenki USA dollárba vett mindent. Going away as the reserve currency, the common universally accepted currency, how have sanctions... És ugyebár világ tartalékvalutája, legtöbb országban minden USA dollárt tartanak meg, tehát abban bíznak meg, vagy hát bíztak, és akkor a szankciók hogyan változtatták meg az USA dollárnak a világban betöltött szerepét? You know, to use the dollar as a tool of foreign policy struggle is one of the biggest strategic mistakes made by... Hát igen, na tudod arra, hogy politikai szenvedésre, hát itt nem lenne szabad az USA dollárt ilyen szankciókra, meg ilyesmire használni politikai célokra. The US political leadership. Amit az USA vezetése kitalál. The dollar is the cornerstone of the United States power. Az USA dollár az Egyesült Államok hatalmának az alapkövét jelenti maga az USA dollár. I think everyone understands very well that no matter how many dollars are printed, they are quickly dispersed all over the world. És szerintem mindenki megérti, hogy tök mindegy, hogy mennyi USA dollárt nyomtatnak, az úgyis még többet fognak majd itt a világban, meg disperse megy szét, és akkor itt mondja a lényeget még egyet, azt mondja, hogy az infláció az Egyesült Államokban minimális, kb. 3,4%, jól tudja, mert most rajzolták le 3-ra, ugyebár erről is jött, itt csináltam a videót egy hete vagy 2 hete, hogy mekkora hazugság itt. Az USA ugyebár volt itt az inflációs adatuk, azt mondja, hogy 3-1, már felmentünk 4-2-re, és az is volt itt valahogy. Ja nem, a GDP adat volt, amit kummantottak. Ja, a GDP jött a 4,9-ről 3,3-ra. Na mindegy. Inflációs adat az most igen jelenleg azt mondja, hogy 3,4%, pontosan jól tudja Putyin, annyi volt a legutolsó, amit igen, január 11-én lehoztak. Jó, és akkor mikor jön? Pár nap múlva jön megint inflációs adat. Talán mindegy, február 13-án lesz, majd 3 nap múlva jön megint inflációs adat az USA-ba. Jó, és akkor tovább. 3,4% USA-ba az infláció, de hát ez meg ugyebár hivatalos inflációs szám, jaj várjunk már, hát ha itt tartunk, akkor erről is már ugyebár itt van ennek a lényege. Hát az infláció, ez a mesterséges infláció, ez így működik, hogy vásárlóérték egy évnyi békeidőben, ugyebár a hivatalos infláció 2%, a boltba közben 5%, a fizetésemelés meg 1%, és akkor van 4% vásárlóértékvesztés. És ez csak egy békeidős, de hát amit itt lenyomtak a 10 évnyi lopást 2022 meg 23 közt, itt a Covid meg a háború álcája mögött, hát itt inkább 40% vásárlóértékvesztés volt. Na szóval 3,4% a hivatalos infláció most az USA-ba, ami teljesen elfogadható az USA számára, blablabla, de nem állítják meg a papírpénznyomtatásra, bár fedezet nélküli pénznyomtatás, azok hozzá az inflációt mindig elértéktelenítik a papírpénzeket vele. Úgy 10 évente, a szabályban 10 évente fel annyit ér a pénz, kb. Fel annyi kenyeret lehet venni belőle. De nem állítják meg mégsem a pénznyomtatást, mennyi az USA-nak, ugyebár az államadóssága 33 trillió dolláros, 34 trillió dollár. Ez mindennek az egésznek a lényeg, hogy fedezet nélkül már nyomtatják a pénzeket. Ja, és akkor várjunk már, mert ha itt tartottam, akkor megint fontos, ahol az előbb állt a kép, hogy nem csak a 33 trillió dollár, 34 trillió dollár, de akkor végigmegyek ezen gyorsan egy fél perc alatt. A mesterséges inflációval tudják életbe tartani hitelbuboréket. Ez minden országnál így van, nem most USA vagy Magyarország vagy orosz specifikus, mindenkinél így megy. Ezt a piramis játékot játsszák a központi bankárok mindenhol. USA államadósság 34 trillió dollár, akkor ugyebár jön azzal az USA, hogy jaj, hát nem tudom kifizetni a hitelemet, akkor rájön, hogy ja, hát a hitelt romló USA dollárban mérik, utána akkor nyomtat még több USA dollárt, az USA már többet ér romló dollárba, az USA hitel százaléka már kisebb romló dollárba, az USA számai így elméletileg javultak romló dollárba, papíron, ezért az USA kaphat még több hitelt. Ezt általában úgy szokták intézni, hogy az új körhöz csak megemelik a hitelplafont. Van itt egy hitelplafon, egy biztonsági retesz, hogy ne lehessen már a végtelenségbe elértékteleníteni a pénzt, mert jön a hiperinfláció, seprik a földre ugyebár az emberek a pénzt,
És akkor semmi értelme az egész rendszernek, ott meg csődbe a hitelbuborék piramisjáték utána szokták újraindítani ugyanilyen szarul. Na de most ott tartunk a USA-ba, hogy már határt is a hitelplafont, hogy mennyi hitelbuborékot, szeretnék a hitelbuborékot nyomtatni, hogy rajzolhat az USA, azt eltörölték, hogy a végtelen, akár mennyi végtelen hitelbuborékot választásokig nem is lesz semmi idén év végéig, annyi hitelbuborékot nyomtatott meg szeretnék pénzt az USA, annyira értékteleníteni a kenyeret, amennyire csak akarja, ezt már 2023 májusban eltörölték a hitelplafont. Ennek az egész slide-nak meg a lényeg, hogy már végtelen pénznyomtatás egyenlő végtelen elinflálás, egyenlő végtelen körbetartozás, csak a kenyér drágul közben, hát azt meg szarják le magasról a politikusok, mert az csak a szolgáknak érdekes, hogy mennyi a kenyér ára. Na és akkor igen, ezt itt elragozzák itt, az következőket, amiket 10-20 másodpercig mondani fog, azt besűrítették egybe, hogy egy képernyőn lehessen látni a számokat. Úgyhogy mindjárt folytatjuk. But they won't stop printing. What does the debt of $33 trillion tell us about? It is about the emission. Nevertheless, it is the main weapon used by the United States. Akárhogy is ez a legkomolyabb fegyver, amit az Egyesült Államok használ, hogy megőrizze a hatalmát az egész világon, mert az USA is fegyverként használja az USA dollárt. As soon as the political leadership decided to use the US dollar as a tool of political struggle. És amikor abban a pillanatban, amikor az USA-ban a politikusok úgy döntöttek ennek a politikai szenvedéseikre, vagy itt elkezdik használni az USA dollárt fegyverként, A blow was dealt to this American power. akkor megszivatták az USA-nak a hatalmának, alá rúgtak végül, és alá tettek ezzel. I would not like to use any strong language, but Nem akarok semmilyen durva szavakat használni, it's a stupid thing to do. de nagyon buta dolog volt ezt csinálni. A great mistake. És egy nagyon nagy hiba. Look at what is going on in the world. Nézd meg, milyen jelenleg a világban. Sándor, kösz szépen a támogatást! Then the United States allies are now downsizing their dollar reserves. Még az Egyesült Államoknak a saját baráti haver országai, még ők is csökkentik az USA dollár tartalékaikat. Mindenki próbál menekülni az USA dollártól. Seeing this, everyone starts looking for ways to protect themselves. Szóval mindenki próbál olyan utakat keresni az USA dollár mellett, hogy meg tudja saját magát védeni. But the fact that the United States applies restrictive measures to certain countries, such as placing restrictions on De az tény, hogy az USA ugyebár próbál korlátozni, meg manipulálni minden egyes országot. Tranzakciókat befagyasztja, a vagyontárgyaikat, a vagyonukat, a pénzüket, a jachtjaikat, meg mindent elvesz mindenkitől. transactions, freezing assets, etc., causes great concern and sends a signal to the whole world. Ez nagyon aggasztó, és egy jelet küld az egész világ számára. What did we have here? Until Azzal kapcsolatban, igen, hogy mi volt eddig egészen 2022-ig. about 80% of Russian foreign trade transactions were made in US dollars. Az orosz kereskedelmi tranzakcióknak a 80%-a USA dollárba ment egészen 2022-ig. USA dollárba meg euróba. US dollars accounted for approximately 50% of all transactions with third countries. A USA dollár tette ki még a harmadik országokkal történő tranzakcióinknak is a felét. While currently it is down to 13%. Most jelenleg leesett 13%-ra. It wasn't us who banned the use of the US dollar. Nem mi tiltottuk be, hogy nem akarunk USA dollárt használni. We had no such intention. Ez egyáltalán nem áll szándékunkba, hogy ne használjuk USA dollárt, hát a legtöbb kereskedésben azt használtunk. It was decision of the United States to restrict our transactions in US dollars. Ezt az USA tiltotta meg, hogy ne használjuk az USA dollárt. I think it is complete foolishness from the point of view of the Szerintem teljesen hülyeség az USA nézőpontjából, vagy érdekei szempontjából, and its taxpayers, és az adófizetői szempontjából is, as it damages the US economy, undermines mert hogy ez csak árt az USA gazdaságának, the aláássa United States across the world. az USA világ hatalmi szerepét is ezzel. By the way, our transactions in yuan accounted for about 3%. De emellett, hogyha már egy számoknál tartunk, akkor például kínai yuanba a tranzakciónk az 3% volt össze-vissza 2022 előtt. Today, 34% of our transactions are made in rubles, and about as much, a little over 34% in yuan. És most már 34%, a 3% helyett már 34%-ra megy a tranzakciójunknak yuanba, kínai yuanba, meg most már még 34% még orosz rubelbe is. Why did the United States do this? Miért csinálta ezt az USA? My only guess is self-conceit. Az egyetlen gondolatom azzal, hogy saját magukat akarták. Önteltségből csinálta ezt az egészet az USA.
It probably thought it would lead to a full collapse, but nothing. Valószínű azt hitték, hogy teljes összeomlást fog el okozni majd Oroszországban, de semmi nem omlott össze. Other countries, including oil producers, are thinking Továbbá, más országok, más olajtermelő országok and already accepting payments for oil in yuan. már gondolkoznak is rajta, sőt vannak, akik már is fogadják, hogy olajat adnak el, ugye már nem csak USA dollárba, hanem már kínai yuanba is. Hát persze, hát már egy éve az arabok is már egy éve digitális, vagy nem digitális mindegy, de kínai yuanba is adnak olajat. Do you even realize what is going on or not? Van fogalmad róla, hogy mi történik itt a háttérben, vagy nem? Does anyone in the United States realize this? Van fogalma erről egyáltalán valakinek az Egyesült Államokban, hogy mit csinál itt az ország, meg hogy megy az egész? What are you doing? Mit csináltok? You're cutting yourself off. Kivágjátok magatokat, elvágjátok a többiektől. All experts say this. Az összes szakértő, még a szakértők is ezt mondják. То, что всегда... Ask any intelligent and thinking person in the United States Kérdezd meg bármilyen intelligens és gondolkodó embert az Egyesült Államokban, what the dollar means for the US. hogy mit jelent az USA dollár az USA számára. You're killing it with your own hands. Saját magatok, saját kezüleg gyilkoljátok meg. I think it's a fair assessment. The Szerintem, hát igen, szerintem is ez egy tény, ez tényleg jól mondod. question is what comes next, A kérdés az, hogy mi lesz ezután. and maybe you trade one colonial power for another much less. És jó, lehet, hogy az egyik kolonizáló vagy gyarmatosító hatalmat majd leváltjuk a másikra, Sentimentally forgiving colonial power. ami kevésbé szentimentális, meg megbocsátó, gyarmatosító hatalom. Or is the BRICS, for example, in date? Na, de igen, hozzuk fel például a BRICS-et, ugyebár Brazília, India, Kína, Oroszország társulás, meg mellette most már 10 vannak, mert már csomóan csatlakoztak, még mindegy. Danger of being completely dominated by the Chinese economy. Tehát ők mondjuk nem félnek, a BRICS országok nem félnek, hogy a kínaiak fognak dominálni ott, hogy a Kína átveszi mindenki fölött a hatalmat, aki csatlakozik a BRICS-hez. In a way that's not good for their sovereignty. És hogy nem lesznek utána már függetlenek a többi országot, Brazília, meg Oroszország, meg ez az Kína mellett, ha összeállnak. Do you worry about that? Aggódsz miatt? Másodperc technikai szünet. Jó. Well, we have heard those boogeyman stories before. Na, nézd már át, hagyjuk már ezeket a rémhíreket, meg ilyen rémizgetéseket, meg akármiket már hallottuk régebben is. It is a boogeyman story. Ez teljesen csak rémhírkeltés, ilyen, hogy hívják már, részfaszubagoly, meg ilyesmivel ijeszgetnek. We're neighbors with China. Mi szomszédok vagyunk Kínával. You cannot choose neighbors just as you cannot choose close relatives. A szomszédaidat se válogathatod meg, ugyanúgy, ahogy a közeli rokonaidat se válogathatod meg, ugyebár a családod. Meg We share a rokonokat. border of 1000 kilometers with them. 1000 kilométeren keresztül közös határunk van Kínával. Ez az első számú pont. Second, A második. a centuries-long history of coexistence. Több 100 éve egymás mellett élünk, meg tudunk létezni Kínával. Mi már megszoktuk, ezt hozzászoktunk. Third, A harmadik. foreign policy philosophy is not aggressive. Kínának a külpolitikája az egyáltalán nem agresszív. Its idea is to always look for compromise. A kínai külpolitika az mindig is a kompromisszumokról szól. Próbálnak megegyezni. We can see that. És látjuk is ezt. The next point is as follows. A következő pont pedig... We are always told the same boogeyman story. Hát folyamatosan jönnek ezzel a rémizgetős történetekkel, meg ez az amaz, a zsákos ember. Here it goes again. Through an És itt van most újra, euphemistic form, but is eufemista formájában, ugyebár eufemizmus szépítő kifejezések, szebbnek mondani el a valóságot, meg kihagyni a valóságnak a kellemetlen részét. Jaj, ha már valóság kellemetlen része, akkor jó, ezt nem fogom most végigolva, de valóság kellemetlen része, féligazság, jó, erre is egy 20 másodperc. Teljes igazságvies féligazságok, ugyebár a kényelmes fele, hogy a következő 4 évre összesen adunk 20% fizetésemelést, a kényelmetlen fele meg, hogy az elmúlt 4 év 50%-os bolti inflációját már rendeztük 20%-kal, zárójel csillagozott rész, és a 4 év alatt amúgy az infláció meg 40% lesz, amire mi 20-at adunk majd, ez a szokásos sztori. Na és akkor tovább rémhírek, meg igen, igazságnak a fele. still the same boogeyman story. The cooperation with China keeps increasing. Az együttműködés Kínával egyre csak növekszik. Pace at which China's cooperation with Europe is growing is higher and greater than that of the growth of Chinese-Russian cooperation. És az a szép, hogy mi a Kína és az Európai Unió együttműködése még jobban nő, még jobban együttműködik Kína az Európai Unióval, mint Kínával már lassan. Vagy mint Oroszország. Na, Kína jobban együttműködik az Európai Unióval lassan, mint már Oroszországgal. As Europeans, aren't they afraid?
Ha megkérdezed az európaiakat, akkor ők nem félnek ettől? They might be, I don't know. Lehet, hogy félnek, nem tudom, fogalmam But they are sincs. still trying to access China's market at all costs. De így is minden áron próbálnak hozzáférni a kínai piacokhoz. Especially now that they are facing economic problems. Főleg most, hogy most már gazdasági problémák is vannak az Európai Unióban is. Chinese businesses are also exploring the European market. És a kínai üzletek is próbálnak itt európai piacokra bejövögetni. Do Chinese businesses have small presence in the United States? És igen, a kínaiak is próbálnak az Egyesült Államokban is kis jelenlétet. Political decisions are Igen, oda is próbálnak belépni, oda is vinni üzleteket, meg minden. such that they are trying to limit their cooperation with China. Csak hát a politikai döntések USA részéről, ott meg ugyebár nyomják a hidegháborút, nem hagyják, hogy Kína közel legyen az USA felé. It is to your own detriment, Mr. Tucker, that you are limiting cooperation with China. Igen, és azt mondja, hogy... To your own detriment, Mr. Tucker, that you are limiting cooperation with China. Tehát az, hogy korlátozod, az, hogy korlátozzátok az együttműködést Kínával, ezzel ti csak saját magatoknak ártatok. És nem érdekel, Csibi, hogy más már megcsináltam, én megcsinálom úgy, ahogy én csinálom meg ezt a fordítást. Hurting yourself. It is a delicate matter, and there are no silver bullet solutions. Just Tehát ebbe az irányba kellene mennie, és nincs olyan megoldása, ami mindent is fedne. Tehát itt egyességgel, kompromisszumra kell jutni. Nincs olyan, hogy majd egy olyan megoldás, amivel a USA jár a legjobban, a többiek meg sehogy. as it is with the dollar. Ugyanez a helyzet az USA dollárral is. So, before introducing any illegitimate Ja, még egy dolog, Csibu, akkor majd kíváncsi, mutasd már meg, hogy a többiek mindegy milyen plusz infókat tettek hozzá, meg... Ha van, hogy egy-két kép, az többet ér az egész interjúnál. Na mindegy, jó, úristen. Jó, tovább. sanctions, illegitimate in terms of the Charter of the United Nations. Tehát hát illegális szankciókat nem kéne bevezetni, még az ENSZ szerint is illegálisak ezek a szankciók. One should think very carefully. For decision makers, this appears to be a problem. De hát de ez probléma az USA-ban, ugyebár nem ebbe az irányba nem akarnak itt békülni, meg semmit az USA politikusok, meg közeledni Kínához. So you said a moment ago that the world would be a lot better if it weren't broken into competing. Pillanat, és akkor ezért hol tartunk? Itt talán ezzel 30-ig megyek. Igen, 34-ig. Jó. Na tehát azt mondtad, hogy a világ... So you said a moment ago that the world would be a lot better if it weren't broken into competing alliances. A világ sokkal jobban járna, hogyha nem egymással versengő részekre lenne osztva. Cooperation globally. Hogyha a világ szinten együttműködés lenne. One of the reasons you don't have that is because the current American administration is dead set against you. Do you think? Az egyik oka ennek az, hogy ugyebár teljesen a USA abszolút Oroszország ellenes. If there were a new administration after Joe Biden, És szerinted, hogyha új elnökség lenne Biden után, be able to reestablish communication with the U.S. government, or does it not matter? akkor újra tudnátok folytatni az egyeztetéseket, vagy beszélni tudnátok utána, mert megint tárgyalások mehetnének az USA kormánnyal? Who the president is? Vagy egyáltalán számít az, hogy ki az Egyesült Államokban jelenleg az elnök? Hát ugyebár nem erről is, annyi kis videó van, még azokat is ki kell tenni. Ugye már megvan, hát az elnökök, ezek csak ilyen bábok, hát most 4 év múlva majd jön másik, kit érdekel, ezek csak ilyen kis hivatalnokok az elnökök, nem egy nagy veszély, az úgyis a bankárok irányítanak fentről mindent, a ősi bankárdinasztiák. A média birodalmaikon keresztül olyan elnököt választatnak, meg épp akarnak, most 4 évre ki van, kit érdekel, csak egy kis hivatalnok majd lesz másikat megválasztottak 4 év múlva. Na de ez mennyire fontos, hogy épp milyen kis hivatalnok ül az USA-nak a bohóc székébe, ott az igazgatóságba, vagy a miniszterelnöki székbe. Сейчас скажу, но чтобы закончить предыдущий вопрос. I will tell you, but let me finish the previous thought. Majd elmondom ezt is, de hogy fejezem be az előző Together with gondolatmenetet. my colleague and friend, President Xi Jinping, Mi együtt a kollégáimmal és a barátommal, Xi Jinpinggel, az volt a célunk, hogy 200 billió dollár kereskedést, hát hogy franciául mondva 200 milliárd dollár kereskedést elérjünk Kínával ebben az we évben. have exceeded this level. És már túl is nőttünk, már többet is elértünk, azt még csak február van. According to our figures, A számaink szerint a Kína-Oroszország közti kereskedelem már elérte a 230 billió dollárt, a kínai számok szerint meg már 240 billió dollárt, tehát 230-240 körül járunk, az csak 2 volt a cél egész évre, vagy 200 volt a cél egész évre. Mi és még egy fontos dolog. A kereskedelem jól ki van egyensúlyozva. Minden egyes oldalról, a fejlett technológia, energia, tudomány oldaláról, tudományos kutatások oldaláról, meg a fejlesztés oldaláról is megosztjuk mindent, amik van egymással Kínával. Nagyon ki van egyensúlyozva. As for BRICS, where Russia took over the presidency this year, És a BRICS országokkal kapcsolatban, aminek most idén Oroszország vezeti az elnökséget, jó? BRICS countries BRICS-nél. are by and large developing very rapidly. A BRICS országok nagyon gyorsan fejlődnek. Look, if memory serves me right,
Figyelj, hogyha jól emlékszek, akkor 1992-ben a G7 országoknak a gazdasága az egész világ szinten 47%-ot tett ki a G7 országok a világgazdaságból. Aztán 2022-ben már lecsökkent 30%-ra a G7 országok. A BRICS országok meg a teljes világgazdaságnak a 16%-át tették ki 92-be, de most meg már többet tesznek ki, mint a G7-ek. És ennek semmi köze az ukrán helyzethez. Ennek inkább hogy a világ milyen irányba halad, és a világgazdaság milyen irányba fejlődik, amiről az előbb beszéltem, ennek ahhoz van köze. És ez teljes mértékben elkerülhetetlen. Ez úgy, mint ahogy felkel a nap, ez úgy fog történni folyamatosan. Nem lehet megakadályozni, hogy ne keljen fel a nap, hanem alkalmazkodnod kell hozzá. Vagy max alkalmazkodni tudsz. Hogy alkalmazkodhatsz ehhez az Egyesült Államok? Hát ugye már úgy próbál alkalmazkodni az Egyesült Államok, hogy erőszakkal, szankciókkal, nyomással, bombázással, fegyveres erőkkel. Ez csak ide önállításról szól az egész. És nem értik meg a USA politikusai, hogy változik a világ bár manapság. And in order to preserve your level, even if someone aspires, to the level of dominance, you have to make the right decisions in a competent and timely manner. De hogyha meg akarja őrizni az USA-nak, vagy bárki meg akarja őrizni a hatalmát, például az USA is, akkor észszerű döntéseket kéne hozni és időbe, meg figyelni kéne, hogy változik a világ. Such brutal actions, including with regard to Russia and, say, other countries, are... Az ilyen brutális lépések Oroszországgal, meg más országokkal szembe, ezek egyáltalán ellentétes, ezek nem tesznek jót az USA-nak, csak ártanak saját maguknak ezzel. This is an obvious fact. Ez egyértelmű tény. És már, igen, ez egyértelművé is vált. You just asked me if another leader comes and changes something. Azt kérdezett tőlem, hogyha jönne egy másik vezető, egy másik miniszterelnök az USA-ba, az bármit is megváltoztathatna-e. De most itt nem egyetlen adott embernek a személyiségéről van szó, hát ugye hát ezek csak is hivatalnokok, majd jön másik belőle 4 év múlva. I had a very good relationship with, say, Bush. Tehát például George Bush-sal nagyon jó kapcsolatom volt annó. I know that in the United States he was portrayed as some kind of a country boy who does not understand English. Jó, az USA-ban tudom, hogy úgy gondoltak Bushra, mint valami vidéki srác, aki nem nagyon ért semmihez. I assure you that this is not the case. De garantálhatom, hogy nem ez volt a helyzet, ő is képbe volt. Made a lot of mistakes with regard to Russia too. És szerintem egy csomó hibát követett elő Oroszországgal kapcsolatban ő is. Meséltem neked 2008-ban, hogy a Bukarestben a NATO konferenciának megnyitották az ajtót Ukrajnának, meg Grúziának. Ez például pont Bushnak az elnöksége alatt történt. Konkrétan ő helyezte nyomás alá az európaiakat, hogy mondják azt, hogy a NATO-val fel akarják venni Ukrajnát. But in general, on a personal human level, I had a very good relationship with him. De ettől eltekintve emberi szinten, így haveri szinten tök jó kapcsolatunk volt, jó haverságban voltam, mint Bush-sal. He was no worse than any other American or Russian or European politician. Nem volt rosszabb semmelyik amerikai, vagy európai, vagy orosz politikusnál. I assure you, he understood what he was doing as well as others. Garantálhatom, hogy ugyanúgy megértette a dolgokat, hogy mik történnek, mint ahogy mások is. I had such personal relationship with Trump as well. És Trumpal is ugyanilyen közeli kapcsolatom van. It is not about the personality of the leader. Egyáltalán nem a vezetőnek, vagy a miniszterelnöknek a személyiségéről van szó. About the elite's mindset. Tehát itt mondja ő is, az elitek, akik irányítják a háttérből az egészet, nem ezek a kis hivatalnokok, ilyen amerikai elnök, meg ilyesmik itt a lényegesek, hanem az elit, aki a háttérből irányítja a szálakat. És az elitnek a gondolkodásmódja, hogy ők miket akarnak elérni, a világ irányítói. If the idea of domination at any cost based also. Hogyha hogy a dominancia, hogy a hatalmát valaki erővel akarja fenntartani, vagy erővel akar dominálni, akkor semmi nem fog változni. Akkor csak rosszabb lesz a helyzet. De hogyha már rájönnének valakinek, leesne, hogy a világ változóban van,
Igen, objektív, tényszerű körülményeket figyelembe véve, One should be able to adapt to them in time. és időben tudnának alkalmazkodni ehhez, hogy a világ változáson megy át, Advantages that the US still has today. és felhasználnák azokat az előnyeiket, amik most egy csomó előnye van a USA-nak még a világgal szemben, Then perhaps something may change. akkor talán valószínűleg változtatna valami. И вот смотри, Look, China's economy has become the first economy in the world in purchasing power parity. Nos nézd, a Kína vált a világ legnagyobb vásárlóérték paritás szempontjából, Kína vált a világ legnagyobb országává, ugyebár, hogy arányosan adott fizetésből hány darab kenyeret tud venni egy ember, így egyszerűen megfogalmazva. In terms of volume, it overtook the US a long time ago. The USA comes second, pillanat it meg. overtook the US a long time ago. Igen, az USA-t már 1000 éve megelőzte Kína ebből a szempontból. The USA comes second, then India, 1.5. Aztán jön az USA csak a második már Kína után, aztán jön India szintén 1,5 billió emberrel, vagy Franciaország 1,5 milliárd emberrel. People. And then Japan, with Russia in the fifth place. Aztán jön Japán 4. helyen, és Oroszország az 5. helyen. Russia was the first economy in Europe last year, despite all the sanctions and restrictions. És Oroszország az első helyen volt Európában az összes szankció, meg korlátozás, meg minden ellenére, és az orosz gazdaság. Is it normal from your point of view? Sanctions? Szerint a te nézőpontból szerinted ez normális, hogy szankciók, korlátozások, nem fizethetünk USA dollárba, Being cut off from SWIFT services. kivágtak, igen, nyugati pénzrendszert nem használhatjuk, Sanctions against our ships carrying oil. szankcionálják az olajszállító hajóinkat, Sanctions against airplanes. szankcionálják a repülőinket, Sanctions in everything. mindent szankcionálnak mindenhol. Everywhere. большое количество санкций в мире, которые применяют это. The largest number of sanctions in the world which are applied against Russia. A legtöbb szankció, ahol a világon a legtöbb szankciót vezettek be, az Oroszország. Most Oroszországban ellen van a világon a legtöbb szankció bevezetve. And we have become Europe's first economy during this time. És mindez alatt mi lettünk, mi váltunk Európának a legerősebb gazdaságává, legnagyobbjává. Ну надо же подумать. The tools that US uses don't work. Tehát ezek az eszközök, amit az USA használ, ezek nem működnek. Hát eszközök ugyebár a szankciók, meg ilyesmi, a szabadkereskedelem korlátozása, a nyugati propaganda azt nyomja a kapitalizmus. Well, one has to think now what to do. If this realization comes to the ruling elites, then yes. És akkor el kéne gondolkozni rajta, ugyebár, hogyha az elitekhez First person of the state will act in anticipation of what the voters and the people who make decisions at various levels expect from this person. na mindegy, ezért bekavarja, hogy az elitek meg stb. Hogy milyen döntést fognak majd az USA-ban a politikusok hozni, hogy az emberek érdekeit veszik figyelembe, ugyebár vagy az elitét, aki felülről irányít. Na, akkor valami talán változhatnak. Something will change. Másodperc, mert itt igen, 1:30 már mindjárt odaérünk, hogy 34, jó, még 4 perc van itt ebben a részben. You're describing two different systems. You say that the leader. De te két különféle rendszert, két különféle rendszert próbálsz leírni. Acts in the interest of the voters, but you also say Az egyikben azt mondod, hogy a népnek az érdekeit képviseli az ember, a politikus. decisions are not made by the leader, they're made by A másikban meg azt mondod, hogy nem a politikus hozza a döntéseket, hanem ugyebár az uralkodó osztály, az elit a háttérből. Hát mindenhol ez megy a valóságban. You've run this country for so long. Te már olyan régóta vezeted Oroszországot, All these American presidents, what are those power centers? megismerted az amerikai elnököket, meg minden. Szerinted mik ezek a hatalmi központok az USA-ba, ki irányítja valójában az Egyesült Államokat? In the United States, do you think? But who actually makes the decisions? Valójában ki hozza a döntéseket? Не знаю. Это Америка сложная страна, такая очень, с одной стороны, консервативная. I don't know. Nem tudom, Amerika egy összetett ország, egy oldalról konzervatív, másik oldalról meg nagyon gyors ütemben változó. It's not easy for us to sort it all out. Nem könnyű, mi se tudjuk eldönteni, mi az USA, vagy mit akar csinálni. A választási döntések is, ki dönt a Is it választásról, possible to understand this? meg lehet egyáltalán érteni ezt az USA választási rendszert. Minden egyes USA államnak Its saját own legislation. saját joga van saját magától. Az USA-n belül 50 állam mindegyik úgy intézi a választást, ahogy akarja. Each state regulates itself. Someone can be excluded from the elections at the state level. Valakit állami szinten ki lehet zárni a választásból. Ez is benne volt, olyan erős, meg kis videót ki kell tennem. USA 50 államából egy államban azt mondják, hogy jó, hát akkor itt tudom is én, aki fekete, meg 70 évnél idősebb, meg nincs kocsia, az nem szavazhat. És akkor úgy van, mert akkor nem szavazhat, mert az egyik államban úgy gondolják. Úgyhogy elég fura ez az USA választási rendszer is. Azt meg már csak én teszem hozzá, az nekem fura, hogy egy hét múlva se tudják, hogy ki nyert az USA-ba. Sőt, még utána sem, meg véglegesen sosincs, úgy napokig mennek, hogy számolgatják, az egyszer mondanak valamit. De olyan vége sose volt még az elmúlt 8 évben, vagy 4 évben, hogy nézegettem, hogy konkrét lett volna, mindegy, hagyjuk is az USA választást.
It is a two-stage electoral system. Két szintű választási rendszerük van. Nagyon nehezen értjük mi ezt meg. És akkor van ott a két domináns párt, ugye az USA-ban a republikánusok meg a demokraták. És itt is ugye már a pártoknak is ott is megvan a központi emberei, és akkor azok hozzák a döntéseket. Nos, nézd, szerintem a Szovjetunió összeomlása után miért mentek ebbe az irányba, miért kezdték el ennyire gyűlölni, miért nem barátkoztak Oroszországgal inkább? Nos, hát a politikai nyomásról szól inkább ez az egész történet. A NATO terjeszkedés, a kaukázusi terroristáknak a támogatása, a rakétavédelmi rendszernek a kiépítése, ezek mind a nyomásnak az eszközei. Nyomás. Aztán a Ukrajna ugyebár behívása, hogy menjen Ukrajna és a NATO-hoz csatlakozza, az megint nyomás. És hogy vajon miért? Szerintem azért, mert annyira sok fegyvert gyártottak már, meg mindent, hogy valamit kezdeni kell vele, nyomatni kell tovább a háborút. Még amikor a Szovjetunióval ment itt a konfrontáció, meg a háborúzások, meg mindenek, akkor rengeteg olyan központot igen, hoztak létre, ami csak a Szovjetunióval foglalkozhatott. És folyamatosan meggyőzték az USA vezetéseket még utána is, hogy kötelezően fent kell tartani, hogy védekezni kell Oroszország ellen, meg háborúba kell fektetni, meg minden. És hogy próbálják megtörni Oroszországot, próbálják darabokra szakítani kisebb országokra. És akkor a végén megugrasszák őket Kínával, össze meg ez az amaz. This is a mistake, including the excessive potential of those who worked for the confrontation with the Soviet Union. Igen. És hát direkt ugyebár ezen dolgoztak a konfrontáció, hogy konfrontálódjanak mindig is a szovjetekkel. A Szovjetunióval. És ettől meg kell szabadulni. Tehát nem ezen vonalon kéne gondolkozni, olyan abba az irányba kellene elmenni, inkább olyan emberek kellenének, akik jövő irányba tekintenek, és megértik, hogy mi történik jelenleg most a világban. Nézzétek meg, hogy fejlődik Indonézia. 600 millió ember, az azért erős túlzás szerintem, mert Indonéziában egyébként 200 millióan laknak, már az is sok, de mindegy, de lehet, hogy neki van igaza, mindjárt lecsekkolom, ezt már rég néztem. Indonézia, itt ugye Ausztrália fölött szigetvilágok. Azt mondja, ja 280 millió, jó, 280 fele. Ő 6-ot mond, azért sok duplájára mondja. 280 millióan laknak Indonéziában, igen. Where can we get away from that? Nowhere. We just have to assume that Indonesia will enter. És mit kezdhetünk velük, vagy hova kéne jutni? Semmi, mi csak bízunk abba, hogy Indonézia is be fog majd lépni itt a BRICS-ba, meg itt a mi szövetségünkbe. It is already in the club of the world's leading economies. Már a világ vezető gazdaságai közé már itt van a klubban, már felzárkózott Indonézia is. Tök mindegy, hogy valakinek tetszik vagy se. Yes, we understand and are aware that in the United States, despite all the economic problems, igen, értjük, hogy az Egyesült Államokban minden gazdasági probléma ellenére. The situation is still normal with the economy growing decently. Jó, igen, a gazdaság még mindig jól nő, hát persze, de hogy nő, hát a mesterséges számokkal úgy van rajzolva, mert csődbe van, de tavaly 3-szor ment a csődbe az USA, ez a valóság, de mindegy, de a számok azok szépen vannak rajzolva, el van hazudva minden. Szokás szerint, ahogy annak lennie kell. Igen, a GDP-nek 2,5%-ot rajzolnak, ja, ez a másik vicc, az volt a kedvencem. Erről hoztam ki a külön videót, hogy berajzolnak ide. Jaj, várjunk csak, nem, erről, igen, mert hogyha valaki frissen nézi, vagy csak emiatt a videó miatt másodperc, akkor azt inkább innen mutatom, mert ez nagyon jó téma volt, ez annyira ez a szokásos hazudozás volt, egy iskola példa a hazudozásra itt az elmúlt hetekben. Azt mondja, hogy élő, igen, és akkor jaj, most te ugrik be, hogy... ja persze, meg lesz az 2,5%. Igen, itt van. Az EU feminizmus iskola példája USA GDP 4,9%-ról leesett 3,3%-ra, na de a szuper kicsire rajzolt 2%-os tippünknél nagyobb, tehát 1,5%-ot esett a GDP, de vertem el egy Biden meg mindenki, hogy akkor átnőtt a GDP, hogy nagyon nagyot, mert mi mondtunk egy 2%-os tippet,
Úgyhogy akkor ne azt nézzétek, hogy 1,5%-ot esett, hanem azt, hogy mi hazudtunk egy kis számot, a kis számhoz képest a 1,5%-ot esett szám az nagyobb. 1959. részek itt érdekel, förtelmes mocsok volt ez is. Na és akkor tovább GDP-nek már 2,5%-ot rajzolnak, jó? The GDP is growing by 2.5%, if I'm not mistaken. Vagy 3-at rajzolnak most, nem mindegy, akkor... De hogyha meg akarjuk változtatni a jövőnket, akkor igen, figyelnünk kell arra, hogy hogyan változik a világ is. És nem lesz kevesebb a változás a világon, attól függetlenül, hogy mi történik itt az ukrán helyzettel. A világ megváltozik így is, úgy is. És még az Egyesült Államokban a szakértők is leírják, hogy az USA-nak a világ hatalmi pozícióba betöltött szerepe is folyamatosan változik. És ezt a ti elemzőitek írják, én csak elolvasom. Azt mondja, hogy pillanat, mert itt majd 44-nél, igen, 34 vesztek, a 34 jó. Az egyetlen kérdés, hogy hogy fog ez majd megtörténni, ez a változás, fájdalmasan és gyorsan, vagy finoman és szépen lassan, folyamatosan. És ezt olyan emberek írják, akik nem Amerika ellenesek, egyszerűen csak figyelik a világ fejlődési trendjeit, ennyiről van szó össze-vissza. És ahhoz, hogy meg tudjuk változtatni, igen, itt előre látó gondolkodásmódú embereket kellene itt elérni, akik tudják elemezni és javasolni adott döntéseket politikai szinten is, a politikai vezetőknek, akik meg nem értenek hozzá, meg nem látják az egészet. Jó, és akkor következő rész. Igen, azt mondja, hogy melyiket etap, jó, most itt vagyunk, jó, most 5 perces, mert ha most békülnének, tiltják, jaj, most itt elmondta akkor Putyin, hogy miért nem vesznek orosz gázt, ugyebár, mert ő azt adná 1000-rel, mégis padlón van a gáznak az ára. A világhatalmi eloszlásokról beszélt meg az USA dollárról, akkor most jön az, hogy békülnénk, de tiltják, 1.35.55. Igen. És jó, igen, NATO terjeszkedett Ukrajnába, és bázisokat hoztak létre, meg minden. És ami őt nagyon aggasztja, hogy Ukrajnában ugyebár kimondták a magyarokra is, kimondták, hogy nem ekte ukránok, tehát nincsenek olyan jogaik, mint az ukránoknak Ukrajnában. Mert nem, eredetileg nem ukrán nép, nem onnan tartoznak. Magyarok is, oroszokra is ugyanezt kimondták. És elfogadtak olyan törvényeket, ami korlátozták az orosz állampolgároknak a jogait Ukrajnában. Ukraine, having received all these southeastern territories as a gift from the Russian people. Oroszország megkapta, vagy mi Ukrajna megkapta ugyebár ezeket a plusz területeit még ajándékba Oroszországtól annó ajándékba. Aztán meg azt mondják, hogy az oroszok nem ide tartoznak, nem itt nőttek fel, és nincs joguk ehhez meg ahhoz. Is that normal? Ez normális dolog? All this put together led to the decision to end the war that neo-Nazis started in Ukraine. És az egésznek a vége, hogy igen, hogy véget akarunk vetni, azért indítottuk a háborút, hogy véget vessünk annak a háborúnak, amit szerintünk meg az ukrán nácik indítottak 2014-ben. 2014. Do you think Zelensky has the freedom to negotiate a settlement to this conflict? Szerinted Zelenszkinek megvan a joga ahhoz, hogy egyeztessen itt az egész konfliktusról? I don't know the details. Of course, it's difficult for me to judge. Nem tudom a részleteket, nehéz megítéljem, de úgy hiszem, hogy megvan a joga, vagy legalábbis meg volt. Hát a Zelenszkinek az apja még a második világháborúban a nácik ellen harcolt. Egyszer beszéltem vele erről, azt mondtam, hogy Vlagyimir, hát mit csinálsz? Miért támogatod ma a neonácikat Ukrajnába? Miközben az apád meg a fasiszták ellen harcolt. Ez elsősorban harcolt a fasiszták ellen. És nem mondom el konkrétan a válasz, hogy mit mondott Zelenszky. Egy másik téma. És túl, tehát ilyeneket nem adhatok, ilyen információkat, mindegy. He came to power on the expectations of Ukrainian people Hát végül is ugyebár lead Ukraine to peace. Úgy került hatalomra Zelenszky, hogy azzal a mondással, hogy ő majd békét hoz Ukrajnába. He talked about this
It was thanks to this that he won the elections overwhelmingly. És beszéltünk erről, és konkrétan ez volt, ami nagy többséggel nyerte a választáson, azt mondta, hogy ő majd békét hoz Ukrajnába. But then, when he came to power, in my opinion, he realized two things. De szerintem, amikor hatalomra került, akkor rájött kettő dologra. Firstly, it is better not to clash with neo-Nazis and nationalists, because they... Az első dolog, hogy jobb, hogyha nem nagyon akar szemet szúrni, vagy szembe menni a neonácikkal, meg a nacionalistákkal, They're aggressive and very active. mert nagyon agresszívak és nagyon aktívak. You can expect Bármire számíthatsz tőlük. from them. And secondly, the US-led West supports them and will És másodszorban meg, hogy az USA vezette nyugat, az támogatja őket, always support those who antagonize with Russia. és mindig is támogatni fogja a nyugat azokat az országokat, akik valami rosszat akarnak, vagy akik az Oroszországgal szembe mennek, olyat csinálnak, ami Oroszországnak nem jó. Beneficial and safe. So he took the relevant position despite promising his people to end the war in Ukraine. Szóval elfogadta itt ő lett az elnök, annak ellenére is, hogy ő meg pont azt ígérte, hogy ő majd a békét hozza el Ukrajnába. He deceived his voters. Szóval átverte a szavazóit. Do you think at this point, as of February 2024, De szerinted most jelenleg itt 2024 februárjában the latitude, the freedom to speak with you or your government directly about putting them in this, which clearly isn't helping his country? most megvan a joga ahhoz, hogy nyíltan beszéljen veled, és akkor véget vetessetek ennek az egésznek? Or the world? Can he do that, do you think? Mert szerinted meg tudja ezt csinálni Zelenszky? Van ehhez joga? Ну, а почему нет? Он же Why not? Miért ne He lenne? considers himself head of state. He won. Tehát ő miniszterelnöknek mondja magát, gondolja magát, megnyerte a választásokat. Although we believe in Russia that the coup d'etat is the primary source of power for everything that happened after. Jó, persze mi úgy gondoljuk Oroszország, vagy a 2014-es puccs az oka mindennek itt, hogy most hol tart Ukrajna. And in this sense, even today government is flawed. És ebből a szempontból akkor még ma is, ugye már csak manipulálva van a kormány, mert hogy nem orosz barát kormány van hatalmon Ukrajnába. But he considers himself the president and he is recognized by the United States. De ő úgy gondolja, hogy most ő az elnök ott, és a USA is elismeri ezt, And practically the rest of the Európa is, és az egész világ. Why not? Can. Tehát miért ne, ha tárgyalni akarnak, akkor tárgyalhatna. We negotiated with Ukraine in Istanbul. Mi tárgyaltunk Ukrajnával Isztambulba, és egyességre is We jutottunk. agreed. He was aware of this. Ő is tudott erről. Moreover, the negotiation group leader, Mr. Archimedes, Továbbá a tárgyalásoknak a vezetője, Mr. Arkamia, last name, I believe still has the faction of the ruling party, the party of the president in the Rada. ő még a radában még mindig megvannak, még mindig ő vezeti ott mindegy a parlamentet, ahol ott a szem előtt írtuk alá a békepapírokat. In the Rada, the country's parliament. He still sits there. He even put his preliminary signature on the document. És még előzetesen aláírta itt ezt a dokumentumot, ezt mondom neked itt a béketárgyalásokat, az isztambuli papírokat. But then he publicly stated to the whole world, we were ready to sign this document, but Mr. Johnson, Na itt jön a lényeg, és azt mondta, nyilvánosan mondták, hogy bár aláírjuk hivatalosan, a világ szeme láttára jöhet a béke Ukrajna meg Oroszország közt. Aztán jött, azt mondja, hogy Ukrajnából Boris Johnson, az a rohadék, akit már rég, azt is leváltották, már 2-szer vagy 3-szor váltották le Egyesült Királyságba is, aktuális székes embert, a kis hivatalnokot. Jó, Boris Johnson. the prime minister of Great Britain came and dissuaded us from doing this, saying it was better to fight Russia. Azt mondta, Boris Johnson állította meg, hogy nehogy már béke legyen, ne legyen már béke, harcoljanak a végtelenség, harcoljon Ukrajna, mert majd le tudja győzni, behazudta, hogy Ukrajna le tudja győzni Oroszországot. Boris Johnson nem hagyta, hogy béke legyen. Ugyanez, hogy most meg ugyebár, hát mindegy, van itt másik közel-keleti motyesz, jó, ott se akarják a békét, meg a végét. They will give everything needed for us to return. Tehát jaj, várjunk már, ha már itt tartunk, akkor ugye megint az Egyesült Királyság. 1948-ban az Egyesült Királyság mondta azt a zsidóknak, hogy na, akkor Izrael sose létezett, de akkor menjenek oda, és akkor kezdjék el elfoglalni Palesztinát, megszállni. Egyesült Királyság, hát ugyebár hát mindjárt a világ legnagyobb beszélt nyelve is az angol, hát a legnagyobb gyarmatosító, a legnagyobb világirányítója az angolok azért, mióta világ a világ. Na jó, tovább, igen. What was lost during the clashes with Russia, and we agreed with this proposal. Look, his statement has been published. He said it publicly. És igen, ezt nyilvánosan mondták, hogy nyilvánosan kimondta a Boris Johnson is, azt mondta, hogy fenn kell tartani a háborút Oroszországon, hogy majd az ukránok majd nyerni fognak, meg stb. Háborúzni kell, nem lehet béke, ők nem akarnak békét, nem hagyták, hogy aláírjuk a békepapírokat Isztambulba. Могут они Can they return to this or not? The question is, do they want it? Tehát vissza tudnak térni erre a gondolatra, tehát mi még mindig ott vagyunk, hogy mi még írnánk alá a békét, de ez rajtuk múlik, hogy vissza akarnak-e ide jönni ebbe, vagy akarnak-e békét, vagy nem akar nyugat. Further on, President of Ukraine issued a decree prohibiting negotiations with us. Emellett meg ugyebár az ukrán elnök is aláírta azt vagy betiltotta, hogy senki nem egyeztethet Oroszországgal semmiről. Let him cancel that decree, and
Tehát törölje el, hagyja, hogy bárki egyeztetessen Ukrajnával vagy Oroszországgal, mehessenek tovább béketárgyalások, azt ennyi. That's it. We have never refused negotiations indeed. Mi soha nem utasítottuk el a béketárgyalásokat. We hear all the time, is Russia ready? Mi mindig azt halljuk, hogy jaj, Oroszország kész a béketárgyalásokra, készen áll a békére. Ország, hát persze, igen. We have not refused. Mi nem utasítjuk el egyáltalán. Publicly refused. Ők utasították el, ráadásul nyilvánosan utasították el a békejobbot, amit mi felajánlottunk, nem tudom, másfél évvel ezelőtt. Jó? Well, let him cancel his decree and enter into negotiations. Tehát vonja vissza, hogy szabadjon beszélni az oroszokkal, és akkor kezdjünk el beszélni. We have never refused. Egyeztetni. Mi soha nem akartunk ellenállni, mi beszélnénk a békéről. That they obeyed the demand or persuasion of Mr. Johnson, the former Prime Minister of Great Britain, seems ridiculous and very sad to me. Because as Jó, pillanat, és akkor Boris Johnson is, másodperc, ez meddig megy ez a rész? Igen, 41-24. Barack put it, we could have stopped those hostilities with war a year and a half ago already. Tehát itt is mondja, hogy már másfél éve meg lehetett volna állítani a háborút, ott voltak béketárgyalások, alá lehetett volna Isztambul vérni, ez a rohadt Boris Johnson nem hagyta, hogy vége legyen a háborúnak. But the British persuaded us and we refused this. Igen, és az angolok keresztbe tettek nekünk, úgyhogy nem tudunk most mit csinálni. Hol van most Boris Johnson? Ugye ő is kérdés, sehol a sülyeztőbe, sehol, már nem is tudom, politikus sem, már kirúgták a mindenhonnan, azt egy ilyen szarember miatt, aki egyszer mondott valami hülyeséget másfél éve, amiatt megy még most is a háború. And the war continues. És a háború folytatódik. That's a good question. Ez egy jó kérdés, ugye bár akkor is mondja, hogy na most hol van Boris Johnson, meg mi a helyzet ezzel az egésszel. Szerinted hol van? És miért csinálta ezt? Miért nem akarta, hogy vége legyen a háborúnak? Pokol tudja, fene tudjak. Nem értem, én saját magam se értem ezt az egészet. There was a general starting point. For some, Volt egy alapvető kezdési pontja ennek az egésznek. reason, everyone had the illusion that Russia could be defeated on the battlefield. Valahogy mindenki abba az illúzióban ringatta magát, hogy Oroszországot le lehet győzni a harcmezőn. Because of arrogance, because of a pure heart, Mert arrogancia, meg tiszta szív. because of a great mind. Ja, de igen, hát meg így, de az, úgy gondolták, hogy le lehet győzni Oroszországot, de hát nem lehet legyőzni Oroszországot csatatéren, legalábbis itt a ukrán háborúban nem igazán tűnik úgy. És akkor azt mondja, hogy tovább, most, ha elmondta itt, hogy ők békülnének simán, de hát tiltja a nyugat, nem hagyja a nyugat, hogy béküljenek. 1.46.10-től 1.55-ig azt mondja, hogy... Na... Igen, másodperc. After all, Western society is more pragmatic. Akárhogy is, a nyugati társadalomban sokkal pragmatikusabb, hogy gyakorlatiasabb, ennek végül is az a lényege. Néztem is, hogy a pragmatizmus amerikai eredetű filozófiai irányzat, mely szerint az elmélet igazsága annak gyakorlati működőképességében nyilvánul meg. Alapelvei gyakorlat elsőbség a pragmatikusok szerint az elmélet és a gyakorlat nem különíthető el egymástól, az elmélet csak a gyakorlat felé vezető út, a gyakorlat azonban nagy valószínűséggel sikertelen lesz, ha azt egy elmélet nem előzi meg. Jó, meg itt az USA-ban is hoznak ilyen példákat, hogy az eszközök, meg a gondolkodás, meg probléma megoldás, meg stb. A pragmatizmus az a filozófia, hogy itt meg akarják oldani, és tény alapon tudni akarják, hogy megoldották a problémát, meg minden ilyesmi. Ez a lényege, hogy gyakorlatiasabbak az USA-ba az emberek. Russian people think more about the eternal, not more. Az orosz emberek, ők inkább a végtelenségen, meg a morális dolgokon gondolkoznak, morális értékeken. Maybe you won't agree with me, but Western culture is more pragmatic. Lehet, hogy nem fogsz velem egyetérteni, de a nyugati kultúra sokkal gyakorlatiasabb alapvetően. I'm not saying this is bad. It makes it possible for today's world. Nem mondom, hogy ez rossz lenne, ez teljesen jó, megalapozza, hogy a mai csilliárdosok az USA-ba to achieve good success in production, a termelésben jó számokat meg adatokat érhessenek el, and in science and so on. még a tudomásban is, meg mindenhol. There's nothing wrong with that. I'm just Semmi rossz nincs ezzel. saying that we kind of look the same. That our So do you see the supernatural at work as you look out across what's happening in the world now? Tehát most azt látod, hogy igen, hogy mindent látsz, hogy működik a világ. You see God at work, do you ever think to yourself, Szerinted látod, hogy Isten mit csinál most jelenleg? these are forces that are not human?
Te megkérdőjelezed néha, hogy ezek nem is emberi erők, amik itt tevékenykednek, nem tudom, hogy be akarta forgatni már a végén, szerintem Tucker, hogy valami azt mondja, hogy ő az Isten, vagy nem tudom. Да нет, я, честно говоря, так не думаю. Я думаю о том, что... No, to be honest. Nem, dehogy is, hogy őszintén, dehogy is, egyáltalán nem így gondolom. развивается по своим внутренним... My opinion is that the development of the world community is in accordance with inherent laws. Igen, azt mondja, The hogy... development of the world community is in accordance with inherent laws. Igen, tehát törvényekkel kapcsolatban fog majd fejlődni a világ, Those laws are what they are. Вы всегда... és a törvényekkel van itt alapvetően a törvények, hogy mi van a törvényekben, mi nem, azzal van a probléma. History of mankind. Még mindig is így volt az emberiség történelme Sometimes során. the country grows, became stronger and more numerous, Néhány ország nő, meg erősödik, meg nagyobb lesz. and then left the international stage, losing the status they had accustomed to. Aztán elvesztették azt a nemzeti státuszukat, nemzetközi státuszukat, amihez hozzá voltak szokva, itt birodalmakról, stb. Beszél, ez is nagyon jó kis példa lesz itt a római birodalommal. Ну, начиная... There's probably no need for me to give examples, but Valószínűleg nincs szükség rá, hogy én adjak itt példákat, start with the Genghis Khan and Ford de kezdhetnénk mondjuk Dzsingisz Kánnal, conquerors, the Golden Horde, and then az aranyhordával, aztán a római birodalommal. end with the Roman Empire. It seems that there has never been anything like the Roman Empire in the history of mankind. Úgy tűnik, hogy a világ történelmében soha semmi nem volt még akkora, vagy ahhoz fogható, mint a római birodalom annó. Варвар постепенно накапливался, Nevertheless, the potential of the barbarians gradually grew as did De végső soron a barbárok folyamatosan erősödtek, és a népességük is. their population. In general, the barbarians were getting stronger and begun to develop economically. Végső soron a barbárok erősebbek lettek, itt a római birodalom meg a barbárok, és gazdaságilag is elkezdtek fejlődni a barbárok. People say today. Jó, legalábbis mai szavakkal ezt így This mondanánk. eventually led to the collapse of the Roman Empire És végső soron ez vezetett annó a római birodalomnak az and összeomlásához. the regime imposed by the Romans. És a rómaiak által bevezetett rezsimnek a végéhez. 500 лет. Этот процесс... However, it took 5 centuries for the Roman Empire to fall apart. Habár a római birodalomnak 500 évébe telt, mire 5 évszázadába telt, mire szétesett, В сегодняшней ситуации... The difference with what is happening now az a különbség ezzel szemben, hogy ma mi történik, Процессы изменения... is that all the processes of change are happening at a much faster pace than in Roman times. hogy manapság már minden sokkal-sokkal gyorsabban történik, még mint a római időkben, ugye ami akkor volt 500 év, az lehet, hogy most 5 év múlva már az USA fog szétesni, vagy a fene tudja, vagy 50 év múlva. So when does the AI empire start? do you think? És akkor a másik nem, szóval a mesterséges intelligenciáknak a birodalma az mikor kezdődik majd szerinted? Да, все. Все более... You're asking increasingly more complicated questions. Egyre bonyolultabb kérdéseket teszel fel. To answer them, you need to be an expert in big numbers. Tehát ahhoz, hogy erre válaszolni tudjon az ember, szakértőnek kell lenni a nagy számokba, a mesterséges intelligenciákba, adatokba. Mankind is currently facing many threats Az emberiség jelenleg rengeteg veszéllyel néz szembe. due to the genetic researches. A genetikai kutatások miatt It is now possible to create a superhuman, most már lehetséges szuperembert gyártani, especially egy human spéci emberi lényt, being, a genetically engineered athlete. egy genetikusan kitenyésztett sportolót, vagy tudóst, vagy katonát. Military man. There are reports that Elon Musk had already had a chip implanted in the human brain in the USA. Tehát már most is vannak jelentések róla, igen, pont egy-két hete jött ki, hogy már mikrocsipot ültet az embereknek az agyába. Elon Musk az USA-ba, ugyebár. Илон Маск внедрил уже чип в мозг какого-то человека. What do you think of that? Na, erről mit gondolsz? Ну, Маска... Я думаю, что Маска... Well, I think there's no stopping Elon Musk. He will do Nos, szerintem nem tudjuk megállítani Elon Muskot. as he sees fit. Azt fogja csinálni, amit ő akar, vagy amit ő jónak lát. Nevertheless, you need to find some common ground with him. De akárhogy is valahogy közös nevezőre kéne jutni vele. For ways to persuade him. És itt mondja, hogy kéne, igen, meg kéne győzni, vagy manipulálni kéne, vagy az is azért nem árt, hogyha tudja irányítani Elont is az ember. I think he's a smart person, I truly Szerintem ő egy intelligens ember, alapvetően hiszek is neki. He is. Hiszek is abba, amiben ő. Need to reach an agreement with him because this process needs to be formalized and subjected to certain rules. És akkor jó, de egyeztetnünk kéne vele, mert azért szabályok keretrendszer közé kéne ezt az egészet helyezni, amit ő csinál. Что будет происходить с ним в связи с развитием вот этих новейших исследований и технологий в генетике. Humanity has to consider what is going to happen due to the newest development in genetics. Az emberiségnek rá kéne, hogy jöjjön, vagy le kellene esse, hogy mi minden fog változni, mi mindenre lesz hatással az új genetikai fejlődések, amik vannak itt a háttérben, illetve a mesterséges intelligencia is. One can make an approximate prediction of what will happen.
És igen, hát csak tippelgetni tudunk kb. Hogy vajon mi fog történni. Once mankind felt an existential threat coming from nuclear weapons, Amikor az emberiség azt fogja már érezni, hogy kihalás szélével fenyegetnek az atomfegyverek, all nuclear nations began to come to terms with one another since they realized that the negligent use of nuclear weaponry could drive humanity to extinction. akkor úgyis meg fognak egyezni a nagy országok, az atomhatalmak, mert hát ők se akarják teljesen kiírtani az emberiséget a bolygóról. It is impossible to stop research in genetics or AI today. De lehetetlen megállítani a genetikai vagy a mesterséges intelligenciás kutatásokat a mai nap folyamán, It vagy is manapság. impossible to stop the use of gunpowder back in the day. Ugyanúgy, mint ahogy annó a puskapornak a használatát, meg a kitalálását, fejlesztését, azt is lehetetlen volt megállítani annó. But as soon as we realize that the threat comes from unbridled and uncontrolled development of AI or genetics, De hogyha rájövünk, hogy a fenyegetés innen érkezik, genetikából, meg a mesterséges intelligenciákból, vagy bármi más területről, akkor ha még időben rájövünk ezekre, akkor még tudunk nemzetközi szinten lépéseket hozni, meg szabályokat ezek ellen, hogy ne nagyobb probléma. I appreciate all the time you've given us. Igen, tiszteletbe tartom minden időt, amit rászánsz. Last question. Csak egy utolsó dolgot akarok megkérdezni. About someone who's very famous in the United States, probably not here. És valaki, aki nagyon híres az USA-ban, valószínűleg mindögös nincs itt. Wall Street Journal reporter, he's 32. Ja, igen, van egy, elmondom akkor már nevét is, ki ez. Evan Gershkovich, who's the Wall Street Evan Gershkovich, aki egy Wall Street-i újságíró, 32 éves, and he's been in prison for almost a year. és már majdnem egy éve börtönbe tartjátok. This is a huge story in the United States, and I just want to ask Ez egy nagyon nagy sztori most történt az Egyesült Államokban. directly, without getting into the details of it, your És csak meg akarlak kérdezni, anélkül, hogy elmondanád a saját verziót, hogy szerinted mi történt, if as a sign of your decency, you would be willing to hogy a nagy lelkűséged jeleképp release him to us and we'll bring him back to the United States. elengednéd-e velünk, kiengednéd a börtönből, hogy mi most itt az interjú után majd hazavigyük őt az Amerikába. Мы столько сделали жестов доброй воли, что, мне кажется, мы исчерпали все. we have done so many gestures of goodwill out of decency that I think we have run out of them. És már mi már annyiszor voltunk nagylelkűek, de már mások nem, más se hálálja meg ezt nekünk, meg más se enged el nekünk embereket, úgyhogy már kifogytunk itt a nagylelkűségből. No. We have never seen anyone reciprocate to us in a similar manner. Ja igen, sose láttuk, hogy más ugyanígy visszaadna nekünk, vagy csak így kérnénk, hogy adják már vissza a börtönből az emberünket, azt visszaadnák, nem így működik. However, in theory, we can say that we do not rule out that we can do that. Ha bár nem zárhatjuk ki, ugyebár, hogy visszaadjuk, If our partners take reciprocal steps. hogyha... When I talk about the partners, I first of all refer to special services. Igen, tehát itt az a lényeg, hogy a CIA, majd titkos szolgálatok, a KGB, meg a CIA, vagy most már mai nevén a KGB, már FSB, tök mindegy, azok majd egyeztessenek, a titkos szolgálatok, az majd lesz itt fogolycsere a végére. Talán már valami hírek jöttek is ki Euronews-on, vagy itt ott, hogy ezt a fogolycserét pont ezt konkrétan már háttérben már szervezgetik. Special services are in contact with one another. They are talking about the matter in question. Igen, titkos szolgálatok a háttérben így is úgy is egyeztetnek egymással folyamatosan. There is no taboo to settle this issue. Nem tabu ez a történet, ezt le lehet tárgyalni, oda tudjuk adni. Going to solve it. Meg akarjuk oldani mi is. Being discussed via special services channels. De hát a titkos szolgálatok, hát majd ugye ők is akarnak kérni valami másik rabot cserébe. I believe an agreement can be reached. Szerintem igen, megegyezésre tudunk majd jutni ezzel I mean, kapcsolatban. this stuff has happened for obviously centuries. Szóval alapjáraton ugye már arról beszélünk, hogy ez már évszázadok óta így történik. Igen. One country catches another spy within its borders and trades it. Az egyik ország elkap egy kémet a határainál, aztán elcseréli a saját kémjére a másik országgal. I think what makes it's not my business, but what makes this different? És igen, így történik. Jó, mindegy, nem az én dolgom. This guy's obviously not a spy. He's a kid. Jaj, de hát ez az ember az egyáltalán nem kém, meg semmiként nem kém. Breaking the law in some way, but he's not a super spy. And everybody knows. Ne lehet, hogy valahogy megszegte a törvényeket, de hát nem kém, hát egyáltalán nem kém, mindenki tudja. Which is true. With respect, it's true. Everyone knows it's true. So És igen, mégis börtönbe tartják. maybe it's not fair to ask for somebody else in exchange for letting him out. Maybe it could raise Russia to do that. Na nehogy alapjáraton miért nem engedik ide, elmondja Putyin, hogy ők meg miért tartják kémnek. Можно как угодно говорить, что такое шпионство. You know, you can give different interpretations to what constitutes a spy. Jó, tudod, lehet így is úgy is lehet fogalmazni, hogy kit tekintünk kémnek, There are certain things provided by law. de vannak alapvető törvényi dolgok, A person gets secret information and does that in conspiratorial manner. hogyha egy ember titkos információkat próbál megszerezni titkosan,
then this is qualified as espionage. akkor azt spionkodásnak, kémkedésnek írja le a törvény. And that is exactly what he was doing. És pontosan ezt csinálta az amerikai He újságíró. was receiving classified, confidential information. Titkosított információt and kapott, he did covertly. fedetten, titkosan. Maybe he did that out of carelessness or his own initiative. Lehet, hogy óvatlanságból, vagy ez volt tényleg szándékosan. Considering the sheer fact that this is qualified as espionage. De hát alapjáraton tények szerint ez kémkedés kategóriában sorolandó. And that has been proven as he was caught red-handed when he was receiving this information. Tehát ez tény, hogy ugyebár úgy kapták el, hogy vörös volt a tenyere, hogy ugyebár na mindegy, tehát amikor épp átadták neki itt a titkos információkat, akkor kapcsolták le az embert. If it had been some far-fetched excuse, some fabrication, something not proven, it would have been a different story then. Ha nem lenne erre bizonyíték, vagy ilyesmi, hát akkor más történet lenne az But he was egész. caught red-handed when he was secretly getting confidential information. De hát pont akkor kapták el, amikor épp átvette titokban a titkos What információkat. is it then? But are you suggesting he was working Akkor for mi a helyzet ezzel? the government or NATO, or he was just a reporter who was given De mit mondasz, most az USA kormányának dolgozik, vagy a NATO-nak dolgozik, vagy csak egy he riporter, wasn't supposed to have? Those seem like very aki véletlenül olyan anyagokat kapott, amit nem kellett volna, hogy megkapjon? different things. Ezek nagyon más dolgok. Я не знаю, на кого он работал. Но повторяю еще. I don't know who he was working for. Nem tudom, hogy kinek dolgozott. But getting classified information in secret De elmondom még egyszer, hogy igen, titkos információkat titkosan is called megszerezni, espionage. And az kémkedésnek hívják. he was working for the US Special Services, some other agencies. És vagy az USA CIA-nek, vagy más titkos ügynökségeknek dolgozott. És akkor azt mondja, hogy igen, itt még 2-3 kisebb rész. Itt túlcseréről, orosz mentalitás, USA mentalitás, római birodalom, barbárok, azokról beszélt, akkor most riporter túlcsere, ja igen, itt egy véső reakció, és ez már csak 10-20 másodperc itt benne, hopp, várjunk már, mert közben elment a 57, 44. Igen. Jó, You want to know? remélem, hogy kiengeditek. Inspector, thank you. Köszönöm, elnök úr. I also want him to return to his home. Én is azt akarom, hogy hazatérjen, menjen már haza. Sincere. Teljesen őszinte vagyok. But let me say once again, Jó, de igen, de hagyd mondjam el még egyszer, majd ezt le kell tárgyalni a titkos szolgálatoknak, itt fogoly cserébe fogjuk ezt majd az egészet lejátszani. Na is akkor 2 perc 51 másodperc. Most akkor még egyszer rákérdeztek arra, hogy na akkor most tényleg békülni akartak, ő meg tényleg elmondja, hogy igen. 2.51, hopp, meg meddig tart? 2.51, 2.51-ig, igen. Jó. So I just want to make sure I'm not misunderstanding what you're saying, okay? Szóval csak meg akarok győződni róla, hogy nem értem félre, amit mondasz. Okay, I think you're saying you want a negotiated settlement to what's Szóval te ugye azt mondod, hogy egyességre akarsz jutni happening in Ukraine. az ukrán ügyel kapcsolatban, te egyezkedni akarsz. right? Így van. És meg is csináltuk, megírtuk az óriás, ott a nagy dokumentum, nem tudom, több oldalas Isztambulba, That was initialed by the head of the Ukrainian delegation. amit még előzetesen még az ukrán követek is aláírtak. He affixed his signature to some of the provisions, not so all of it. He put his De signature, nem minden, de nagy részét már még az ukránok is aláírták. and then he himself said, "We were ready to sign it, and the work." Aztán még a saját szájukkal is azt mondták, hogy igen, készek arra, hogy aláírják a béketárgyalásokat, itt az egyességet az ukránok. would have been over long ago. És akkor vége lenne már rég a háborúnak, már 18 hónapja vége lenne. However, Prime Minister Johnson came, Habár jött ez a rohadék, ugyebár Boris Johnson Angliából, talked us out of it, and we missed that chance. aki kibeszélte őket belőle, hogy nem hagyta az ukránoknak, hogy aláírják a béketárgyalásokat. Well, you missed it, you made a mistake. But then, Na hát igen, akkor most lemaradtatok, hogy hibát követtetek el. get back to that is all. Hát térjenek vissza oda, mi már megírtuk a papírokat, azt jóvá kell hagyni, aztán kész, ennyivel ennyi a sztori. Why do we have to bother ourselves and correct somebody else's mistakes? Miért kéne nekünk itt valahogy aggódni, vagy ez az, hát majd oldják meg, ahogy akarják, hogyha nem fogadták el a béketárgyalást. It was Hát nem a mi problémánk. intensified the situation and decided to put an end to the war that started. Tehát mi kezdtük, mi próbáltuk lezárni a háborút, amit ugyebár meg az ukránok kezdtek 2014-ben Donbassba. In 2014 in Donbass, as I have already said, by means of weapons. Ahogy már eddig is említettem, háborúkkal, fegyverekkel kezdték itt az ukránok 2014-be. Furthering history. I already De igen, hagyj menjek előrébb a történelembe, told you this. már mondtam ezt is neked. We were just discussing it.
Let us go back to 1991. De menjünk vissza 1991-be, amikor a NATO megígérte, hogy nem fog terjeszkedni keletre. Menjünk vissza 2008-ba, amikor kinyitották az ajtót Ukrajnának, meg... igen, meg Grúziának. Declaring Ukraine a neutral state. Amikor igen, független államnak mondták ki Ukrajnát. Let us go back to the fact that NATO and US military bases started to appear on the territory. Aztán utána menjünk vissza, ugye már, hogy bázisokat kezdett építeni a NATO meg az USA is ukrán területeken. Ukraine, creating threats to us. És ez fenyegetést jelentett ránk nézve. Let us go back to coup d'etat in Ukraine in 2014. Menjünk vissza a 2014-es ukrán puccshoz. It is pointless though, isn't it? Teljesen értelmetlen, nem? We may go back and forth endlessly, but then they stop negotiations. Tehát oda-vissza mehetünk a végtelenségig, de hát ők fejezték be a béketárgyalásokat, ők nem akartak békét a végén. Pillanat. Is it a Igen. mistake? Yes. Hogy ez hiba-e? Igen, így van, ez egy hiba. We are ready. What else is needed? Mi már készen állunk, mi másra van szükség, mit csináljunk még? Hát mi már másfél éve békét akarunk kötni. És akkor a legvége 2-4-40-től. Na, pillanat, ez elugrott. Я не знаю, я не знаю. 2-4-40. Na. Jaj, már megint beragadt túl sokat, frissítettem. Jó, az utolsót még egyszer rá kell frissíteni, és akkor meg lesz a vége. 2-4-40. An interview with the president of Russia. Ну скажите... Let us go back to... Я... Igen, és akkor nézzük is. Now let them think how to reverse the situation. Na hát most akkor gondolják át ők, hogy tudnák megfordítani a helyzetet, ugye már visszamenni az időbe, hogy tudnák akkor aláírni. Vagy ha már ők hátráltak ki a békeszerződésből, akkor most találják ki, hogy tudnának visszajönni, mi várunk arra, mi aláírnánk itt a békeszerződést, meg a tárgyalásokat. We're not against it. Egyáltalán nem vagyunk ez ellen. We're not so sad. még vicces is lenne, ha nem lenne ennyi szörnyű ez a helyzet, még vicces is lenne akár. Да, было бы смешно, если бы не было так просто. This endless mobilization in Ukraine, the hysteria, Ez a végtelen, igen, mobilizáció itt Ukrajnában, meg a végtelen hisztéria, az Ukrajnán belüli problémák. Sooner or later it will result in agreement. Előbb vagy utóbb így is valami egyességre kell majd jutniuk. Истерика там, внутренние проблемы. You know, this probably sounds strange given the current situation. Все равно, это говорит. Jó, ez jelenlegi helyzet figyelembe vételével furának tűnt itt a But helyzet. the relations between the two peoples will be rebuilt anyway. De egyébként igen, hogy most itt ugyebár mennek a harcok meg minden, de végül a kapcsolatokat úgyis vissza fogják építeni, mert hát oroszok meg ukránok az egy nép végül is. Ситуация прозвучит. It will take a lot of time, but they will heal. Csomó időbe fog kerülni, de meg fog gyógyulni mind a két országnak a népe. Vagy hát egy nép, hogyha úgy vesszük I'll egybe. give you very unusual examples. Nagyon nem általános példákkal fogok most jönni. Совсем приведу необычный пример. There is a combat encounter on the battlefield. Van igen, csata van a harctéren, Example. és van egy konkrét példa. The Ukrainian soldiers got encircled. Az ukrán katonákat bekerítették. This is an example. A való világban ez történt, valódi életben. Life. Our soldiers were shouting to them. És mi az orosz katonáink ordítottak There rájuk, is no hogy, chance. Surrender yourselves. hogy nincs esélyetek, adjátok meg Come magatokat. out and you will be alive. Igen, gyertek elő, és akkor élhettek, akkor nem ölünk meg titeket. Наши солдаты им кричали. Suddenly, the Ukrainian soldiers were screaming from Aztán hirtelen az ukrán katonák elkezdtek there in Russian. oroszul ordítani, tökéletes orossággal, Russians saying, Russians do not surrender. hogy az oroszok nem adják meg magukat soha. And all of them perished. És mindannyian meg is haltak. They still identify themselves as Russian. Tehát még mindig oroszoknak gondolják magukat, nézik magukat, az ukránok is oroszoknak tekintik magukat. Они до тех пор русскими себя ощущают. В этом смысле то, что... What is happening is to a certain extent an element of a civil war. Alapjáraton végig is ilyen polgárháború szinten tekinthetünk erre az egészre, ami most történik. Everyone in the West thinks that the Russian people have been split by hostilities forever. Mindenki a nyugaton azt hiszi, hogy ellenségeskedés miatt az oroszok szétszakadtak mindörökre, No, they will be reunited. de nem, a végső soron egyesülni fognak. The unity is still there. Az egyesülés az még mindig itt van, oroszok meg ukránok közt. Why are the Ukrainian authorities dismantling the Ukrainian Orthodox Church? Tehát például az ukrán ortodox templomot miért próbálják szétszedni vagy lerombolni az ukrán hatóságok? Православную церковь. Because it brings together not only the territory, it brings
together ourselves. Mert akkor már nem csak területi szinten ugyebár, hanem még a lelki szinten is össze vannak kötve, vagy a hagyományok, meg a vallás, meg minden is, hogy ne is legyen ortodox templom Ukrajnába, mert hogy az oroszok is ortodoxok. No one will be able to separate the soul. És a lelkét az oroszoknak, meg az ukránoknak senki nem fogja tudni elkülöníteni, vagy szétválasztani. Shall we end here, or is there anything else? Befejezhetjük itt? Vagy van még valami más kérdés? No, I think that's great. Köszönöm. Thank you, Mr. President. Nem, szerintem ez tökéletes volt. Köszönöm, elnök úr. Úgyhogy ez volt a Putyin interjú, az én szemszögömből, meg szerintem aktuálisan legfontosabb információkkal. Persze aztán ebbe is van propaganda, meg minden, Putyin ki tudja, mit hagyott ki, meg mit nem mondott el, meg ilyesmi, de a lényeget azért lehoztam. Úgyhogy jó, akkor ez is megvan, még sincs este, igen. Azt mondja, hogy egy-két kommentet még itt olvasok belőle, sziasztok, sziasztok, kösz szépen mindenkinek a támogatást. Kulikari király, hogy lefordított, köszi. Sorté Gyuri, srácok, az ultra hang zseniális szinkron csinált, az egészről ajánlom mindenkinek. Aha, ott is ott van, jó. Kulikari, nyilván nem csatlakozhattak volna a NATO-hoz, mivel javarészt miattuk jött létre. Ja, az is, igen. Az igaz. Kovács Honor, jobb lett volna egy feliratot készíteni hozzá, ez így nagyon szar, traktoros csári és valahogy a krumplis tészta, jó, itt Honor, itt belekötött a bigyóba, oké. Azt mondja, hogy Csibu is belekötött, hogy minek foglalkoztam vele, jó, sziasztok, akkor ennyi, hát mindegy, én megcsináltam, valakit érdekel, akkor megnézi, valakit nem, akkor nem, úgyhogy ez van. Na jó, Putyin interjú megvolt, csinálom a többi ezerféle dolgomat, aztán jövök majd még a nem tudom hány a híradóval, meg a heti zárással, meg minden egyébben. Jól, meg 1984-es videót is kéne csinálni, úgyhogy haladok a többivel, érkezek még mai nap folyamán, addig is további szép napot mindenkinek, sziasztok!